Hello and welcome back everyone. Akarom mondani magyarul kéne, na mindegy. Szóval üdvözlet mindenkinek. Szék belelóta nem érdekel. Egy új kamerát használok, ami félig meddig új. Pedig a polcom, a fiókon van porosodott. És ez 1080p és nem úgy, mint az előző, ami 720p is. Illetve úgy látom, hogy a fény érzékelés valahogy jobb, tehát sokkal tisztább képet adna, mindegy. Olyan mikrofont nem felejtettem megkapcsolni. Mostanában folyamatosan problémáim vannak a hanggal, ami mindig, hiába megvan az új fülhallgató. Hol van hang, hol nincs hang. Most is magának a streamnek nem hallom a hangját, ami nagyon vicces. Nem nézem, beállítások, hol a... No desktop audio. Jó, hogy megnéztem, azt mondja, akkor nem lett volna hangja a streamnek se? De miért? Én nem értem. Monitoring device ugyanaz. Na, igen, most már úgy tűnik van hang. Hallatszik a zene? Lábbis remélem. Jó, hogy nincs itt senki, aki nézzen és reklamáljon. Tökéletes. A mai nap, miután végre mindenhol jó a hang, most úgy tűnik, mindenhol annyi a hang, aminek lenni kéne, és úgy működik, ahogy működnie kéne. Több ugye. %25. Továbbra sértem a standard OBS-t. Ha lehúzom teljesen mennyi lesz? -200. Na jó, mindegy. Mindegy, hagyjuk a hangot, majd szóltok, hogyha nem jó. És most folytatjuk a Disco Elysium-ot. Megnézzük, hogy de remélem eljutunk oda, mert kíváncsi vagyok rá, hogy mi lett a feltuningolt levesünk sorsa, vagy hatása a sztrájkolókra. Még a végén abba hagyják a sztrájkot. És illetve a kameráról még annyit, hogy sajnos nem fér a monitorom tetején. Tehát ha a monitorom tetején van, akkor így lefele néz, ami nem a legelőnyösebb szög. Úgyhogy most a két monitorom, hát monitor és a tablet közt van, tehát egyik oldalt, ha erre nézek, akkor a monitort nézem, ha erre nézek, akkor a tableten nézem a Steam vezérlőpultot, és a kamera a kettő közt van, míg eddig a monitor tetején volt. Most
kivételesen nem a bitrátával kínlódunk, hanem a hanggal. Nagyon jó. Viszont annyi jó a dologban, hogy a régi fülhallgatóm az egy SteelSeries Arctis 9-es vezeték nélkül füles volt, ami dupla vezeték nélküli. Tehát van egy saját vevő egysége, amivel a számítógéphez kapcsolódik, illetve van mellett még Bluetooth-on is hozzá tud kapcsolódni egy másik eszközhez, például a telefonhoz, vagy tablethez. Hát nagyon jó volt, ami működött. Persze garancia lejárt előtt 2 héttel, megadta magát. Úgyhogy most próbálom intézni a garanciális intézést, és reménykedek benne, hogy esetleg kicseréljük. Viszont ha megvettem az új fülhallgatót, szóval nem tudom, mi lesz a sorsa. Na de ezek ennyi felvezetés után szerintem menjünk inkább és játszunk. És folytatjuk a játékot, ha hajlandó működni. Kétes a kontrolleren legalább van áram. És próbálok rájönni, hogy hol a francba hagytuk abba. Hol van? Még mindig nem tudunk. Tehát valahol olvastuk, hogy... The man before you is naked, but for a pair of underpants and white boots. His skin is marbled with decaying veins and blotched by lividity. On his chest, a fading web of tattoos. The cargo belt used to hang him from the tree looks reinforced. Szóval igen, a probléma az, hogy a övet, amivel fel vannak, azt nem tudtuk elvágni semmivel még. Pisztollyal ellőni sem. És az alsó gatyán és a csizmán kívül is rajta semmi. Ami a ármorjában maradt, viszont megtaláltuk a rendes ruháit, amit valószínűleg másodjára talált meg drága nyomozónk. És esetleg ő találta meg és ő dobta ki a kukába, vagy hagyta valahol és a személyzet dobta ki a kukába, ha jól emlékszem, és inkább azt kéne megkérdeznünk, hogy erről mit tudnak a hotel dolgozói, talán. Ja, itt is van ilyen gomb. Rájöttem, akkor egérre játszottam, hogy van egy jobb egérgombra egy ilyen lehetőség, hogy megmutat mindent, amivel interaktolni lehet. De olyan nehéz átokatni köztük, viszont mozogni meg könnyebb a kontrollerrel. Can I help you? Oké, jelvi. Thanks. I hope you found what you were looking for. Neki. Most mondta, hogy remélem, hogy megtaláltuk, amit kerestünk. How strange. I certainly didn't put them there. Mondtuk, hogy megtaláltuk az áldozat ruháját a kukával. És mondta, hogy nem biztos, hogy nem ő rakta oda. Szerintem 70%-ig biztos vagyok benne, hogy ez az idióta nyomozó, akivel játszunk valahogy. Benne van a keze annak abban, hogy került ez a ruha oda. De én sem rakhattam vele amúgy, tehát a karakterem sem rakhatta vele közvetlenül a kukába, és ez le volt szárva. Sylvie had the keys before I got here, and I can vouch for her. I can vouch for all my stuff. None of us would tamper with the crime scene. Azt mondta, hogy a staff, tehát egyik beosztotta sem nyúlt a gyilkossági helyszínhez.
És hogy jót állértük meg biztos. The trash collection service, CS Municipal. I don't see why they would Szóval put anything in mondta, the kérdeztük, hogy trash. ki though. másnak van kulcsa, és mondta, hogy a szemétkő begyűjtő cégnek van. Ah, the elusive CS Municipal. I doubt we'll be able to track down who was sent here last and when. This will have to be one of those little threats that solves itself down the road. És azt mondta, hogy biztos nem fogja tudni senki megmondani azt, hogy... Tehát ha felhívjuk a céget, akkor se fogja tudni megmondani, hogy kit küldtek ide utoljára begyűjteni a szemetet. On Clinton Street, near the Boogie Street Diamond, a small truck rattles down an alleyway. It stops by a rusted trash container. Two men, their faces rough and swollen, jump out. They look at the container despondently. CSM is written on their backs. Ezt most nem igazán vágom, hogy mi a francot. Mintha az agyunk elszabadult volna és elkezdett halucinálni. Szóval leért egy ilyen helyzetet, hogy szinte elképzelje, hogy a Boogie utcán, Boogie Street Diamond, ez a Diamond. És tudom mi a Diamond, de hogy az hogy kerül oda, na mindegy. Egy terautó megáll, két meggyötört arcú embert leugrik róla, és a konténer Thank ott you van a anyway. CSM felirat. És Mr. Kim megköszönt a csávónak, hogy thank you anyway, köszönjük azért. Ja, köszönjük Yes. mi is. Mi? Ezt nem értem, ez a másik dolog mi. Ez most a kolla felfűszerezett leves lenne, vagy én nem tudom. A csaj gyanús még, hogy többet tud, mint amit mondott. The door is closed. Still no answer. Hát ez zárva és senki nem válaszol. De igen, ez viszont könnyebb volt egérre, hogy csössze meg. Ki van a szomszéd lakás? Ez amúgy olyan furcsa, hogy van egy szobám. És magából a szobából is nyílik ajtó. Próbálom használni a feszítővasat, de hajlandó gőzön is, hogy kell. Kijelölöm az ajtót, és lenyomom left sticket, és eltűnik a kijelölés. The bed is cold and not Nem tudom. Igen, ki? Az Cuno, Istenem, még csak az kéne. Azt mondja a legalsó pontban, hogy vajon ki más férhetett hozzá a kukákhoz? Talán meg ezt az embert, és megtudhatod ki módosította, hogy kibizgált a helyszínen lévő dolgokkal, de ez eltarthat egy darabig. Trust on your badge. Ja igen, a jelvényünk is még mindig nincs meg. Reménykedtem, hogy az eső kabátban lesz, de nem. Oh!
Menjünk vissza. Amelyen jól tudok szaladni a kontrollerrel. És talán cancelezni azt az action-t, amit elkezdtem. Szóval próbáljunk visszamenni a udvarra. Hogy a szemetesbe találtunk egy köcsögöt. Azt nem tudom, hogy eltettem-e. És az udvarban volt az az ajtó, amit ki kellett nyitnunk annak a enyhén túlsúlyos egyénnek. Az miért? Azt az eget. És a fal mi? This is a wall on the side of an apartment building. Nem mondod, tudjuk, hogy... De ez mi? 3%. This is a white check, you may retry. Tehát lehet, hogy újra lehet próbálni. You have no clue. It's just a wall. So many walls all over Martinez. Whether Oké, szóval nem tudunk már semmit, ez csak egy fal. Megint olyan, hogy... Tudod, hogy mennénk fel? Ez a nagyon hangos ajtó. There must be another way into the building. Vagyis nem tudom miért, de itt Mr. Kimnek a hangja az úgy... elég érdekesen rezonál. Szóval itt voltak igen ezek a köcsögök. a row of mugs sits on the shelf. Each one depicts a human figure. A dark-skinned woman grinning amidst Volt mysterious egy, amit symbols. találtunk a Yes, kukába. your broken mug friend would feel very much at home here. The same humor, the same mocking lines. És olyan, amit találtunk a kukába, a törött köcsög, az ugyanilyen. There's mint the ezek. missing tin soldier. Whoever lives here might have used the Whirling's container to dump his trash. És azt Kim is azt mondja, hogy bárki lakik itt, valószínűleg a hotel kukájával üríti a saját szemetét. És azt jelenti, hogy akkor nála volt. And now they've drawn the ire of the Union. The plot thickens, as they say. An interesting little clue. Let's see where this goes. Clues have a way of magically connecting to other De clues. azt szöget már down the mondta road. egyszer, hogy ez egy érdekes nyom, és a nyomok varázslatosan más nyomokhoz szoktak. Perhaps you should break into apartments more often. Igen, ez érdekes kérdés, hogy vajon ugyanaz az ember? Who knows? I'm not expecting too much from this clothes in the trash lead either way. It might turn out to be some random local matter, but still, a nice coincidence. Szóval hogy érdekes, hogy igen, hogy ugyanaz az ember dobta a kukába a ruhákat, mint a köcsögöt. És ő lakik itt. Hogy ez mind ugyanaz az egy ember volt. Vagy nem. Azt nem tudjuk. De Mr. Kim azt mondta, hogy hát amúgy sem remélt túl sokat ettől a azoktól a ruháktól, amit a kukában találtunk. De ez egy érdekes egybeesés lenne. Ha bármit. Úgyhogy megyünk tovább a feszítővassal kézben. Kivéve amikor az Epic hirtelen megkérdezi, hogy engedem, hogy telepítsen. Hát a nő az nem hitt nekünk, és az a baj, hogy nincs nálunk a jelvényünk, ezzel nem is tudunk mit csinálni.
tudom, hogy ő. You're back. Good. What can I help you with? És miért úgy kezdő, by the way? Talk to Everclear, yeah, You have? beszéltünk az a Everclear. And how did you like Mr. Clare? Hát, hogy te, mit szóltunk hozzá? Finally, time to choose sides. Jézusom! Hát ezek közül a legjobb válasz az, esküszöm, az első. Az gyönyörű ember és igazságos. Egy pillanat, telefon. Szóval nem igaz, hogy idézőjelben az igazságos, szóval nem tudom. Dolgozók hőse. Hát. Egyáltalán nem volt semmi pozitív benyomásunk róla, szóval... Szóval a szocializmus képviselő, a csaj meg a kapitalizmus. Aha, oké. És nekem melyik tetszik? Hát amit az a csávó csinált, az semmiképp se tetszett. De azt sem mondanám, hogy amit ez a nő csinál jobb. Oh, come on now. He has his uses. How else would he have stayed in power all these years? Or wait, actually... És akkor nő azt mondta, hogy de ugyan már, azt mondtam, hogy kérdeztem, hogy mit szeret, hogy tetszett a csávó, és mondtam, hogy hát rohadtul nem tetszett a csávó. És azt mondta, hogy ó, ugyan már, megvannak a előnyei, különben miért maradt volna ilyen sokáig abban a pozícióba. És akkor utána, hogy ó, várj csak, igazából... Corruption. That's how he's done it. Fantastic. Worm-like corruption. Reaching into the bowels of the earth. Csodás, féregszerű korrupció, vagy nem tudom, mire gondolok a würm. A würm az ugyanaz, mint a worm angolul, csak németül, szóval. The position of my unusual colleague does not reflect official policy. I hope you understand. The RCM does not pick sides. Ez nekem egyből kijavított, hogy az, hogy én mit gondolok, annak semmi köze a rendőrséghez, és mi nem választunk. Of course. And I don't expect you to share anything he told you with me. I'm not a corrupt worm myself. However, if you felt like discussing something... Most mondjuk el neki, hogy alkasszel nyomatják a levest. Tehát, hogy nem várja el, hogy megosszunk vele bármit, amit megtudtunk. Ő nem egy ilyen korrupt würm. De hogy érzem, hogy el akarok mondani valamit, akkor nem Are we not human? Are we not curious to hear another person's take? It's only natural. We would only be gossiping. És hogy elég kíváncsi az, hogy miért ne hallgatnám meg egy másik ember véleményét vagy előadását. Végül is így csak gossiping, mi az a szó? Az így pletykálnak. Tell her she'll like you for it.
És az elektrochemisztérium egyből beszólt, hogy mondjam el, mert szeretni fog érte. Igen, és elmutatjuk neki, hogy segítettünk neki feltekerni egy kicsit a borstson a Did you now? fűszerezést. What sort of borscht is he making? És kérdezte, hogy igen, milyen borst készít. Hát, ha már idáig eljöttünk, akkor elmondom neki, hogy a szakás segít a sztrájkolók részegen tartásában. The strike brew. That's a classic. And by turn up the heat, I presume you mean put more alcohol in it? Why, Igen. if I may ask? Why make them more drunk? Aren't they corked enough already? Nem tudom, mert viccesnek tűnt. Kérdezem, hogy miért rakhatunk vele több alkeszt? Nem elég részegek már így Yes, is. detective. What were you hoping to accomplish with this strange thing? És Kim is kérdezte, hogy mi az Istenet gondoltunk, hogy mit írunk el ezzel. Hát nem, egyik sem valami értelmes válasz, azt kell mondjam. Tehát választhatunk, hogy azt mondjuk, hogy szimpatizáltunk a dolgozó emberekkel, és azért ezt az algult, ez az algul, ez az algul lenne. Hogy ugyanaz, vagy én nem tudom, na mindegy. Vagy ez csak egy véletlen, hogy teljesen ugyanaz a neve. Tehát egy algult imád, többféleképpen is lehet imádni. És hogy érdektelen, azért, hogy Very jobban curious. lesz az íze. A very curious thing to do. levesnek. És nyertünk 5 XP-t. Akkor csak jó volt a válasz. És azt mondta a nőre, hogy érdekes, ez egy nagyon Truly. érdekes dolog. But that's how he operates. He just does things, man. And then talks about them, even if it's inappropriate. És Mr. azt mondja, hogy hát igaz, én így működök, csak előbb megcsinálom a dolgokat, és utána beszélek róluk, még akkor is, hogyha nem helyén való. What else? Hát az, hogy Of más course, nem tudunk detective. mondani, más nincs. Should something come up later down the road, don't be afraid to drop by Tehát, for a hogyha chat. bármiről még meghallok és megtudok valamit, akkor Until nyugodtan then, jöjjek és is there beszéljek anything róla. I can help you with? Tetoválást, de azt nem mutattam neki. Na jó van, nem tudtunk semmire. Ahogy semmi értelmes sem. De pont ez, ahogy elképzelek egy rendőrt, ilyen kék esőkabátba, atlétával, nyakkendővel, egyik kezével egy erővágó, másik kezével egy feszítővas. This coin-operated viewer is facing southwest. Its coin slot is full of fossilized bubblegum, rendering the machine permanently inaccessible. Oké, szóval ez ilyen pénzbedobós távcső lenne, és annyira tele van nyomva rágógummi, hogy A használhatatlan. thick layer of graffito covers the lenses. You spell out the word Onug, written on the other side, with N and C scribbled backwards. Ez Cuno lenne és hülye. Szerintem, de mindegy. Tehát azt mondja, hogy a unok szó van másik oldalra ráírva.
Miért lenne visszafele? Nem értem. Tehát Cuno azt hitte, hogy ez visszafele fog játszani, és ez visszafele írta rá a lencsét, na mindegy. Under the graffito, a sea of blues and greys appear. Behind the water lies a coast, studded with concrete and reeds. On it, a church on stilts, lanky weather-worn wooden planks, an X-shaped cross topping its tower. Az mögötte látjuk a partot, és van templomot, annak a tetején. The church looks old and weather-worn. There are no lights in the windows. És ugye a templom nagyon üresnek és öregnek és elhasználtnak tűnik, és Around the large wooden building you see chunks of sea ice gathered on the beach, and a small tent sets up on the ice. sátor a jégen. Valami fa a templom körül fel van torlódva a jég, és van egy sátor a jégen. A másik oldalon látom semmi. This coin-operated viewer is facing south. The instruction manual says to insert 25 centimes and pull the handle while looking inside. Then use the focus knob. Nem érdekel, szóval leírt, hogy kell használni kurva izét, és 25 centbe kerül. De szóval Cuno azt mondta, hogy kirúgta az óceán közepébe. Elhajtotta a sisakot. Arra lettem volna kíváncsi, hogy az látszik-e. Yellow plastic. Eddig is itt voltak. Have you no shame? Whining about your back every time you bring out the measuring tape. Szóval egymásra vesznek. És mondja a csávó, hogy miért nyomolja a másikon, akkor mindig őket szed. René, A you are centit, man hogy nem with bírja a milyen fork in a szannak world a of golyók. soup. Please, let's just try to enjoy the game, all right? Másik mondja, hogy inkább folyjon be és csak élvezzék a játékot. I'm trying to, but you keep breaking my concentration. You're old. I can see that. We're both old. Now stop grabbing your ass like it's a girl. És elmondta, hogy hát mind a ketten öregeknek kínlódjon itt, és These manly men are playing balls. This is a ball game. Grab a ball and play it. Don't ask thanks. questions. No. Shoot first. Ask questions never. Szóval igen, ez egy ilyen golyós játék. A golyókat kell fogni és dobálni. Szóval olyan, mint a curling, csak ugye egyepen szokták játszani, és itt Angliában már láttam is embereket ezt játsszák. És az a vicc, hogy Angliában ezt tudják, hogy bowling. És amit mi bowling néven ismerünk, azt nem bowlingnak hívják, hanem 11 pines bowlingnak. Az bábus bowling. Ez még a sima golyós bowling. Na mindegy. Beállok játszani. That's the spirit. Don't even waste your breath asking about the game. They wouldn't know anyway. They're way
past their prime. Mutassunk meg, hogy... nem mutassunk meg, hogy kell. Hát, a sikeres lesz. Még elárulnak valamit. This felt wrong. Wrong like És nem touching your 80 sister's breast. %-os sikerül, és You mégis se threw your sikerült. sister's breast. Az rossznak... Ez rosszul jött ki, rossznak éreztem. Olyan rossznak, mint a... hugod nővéred mellét fogni. Mon Dieu! Okay. Good job, officer. That was an excellent throw. És azt mondja, hogy excellent volt. Hát akkor most sikerült, vagy nem? There are no two more harmful words an athlete can hear than good job. And this was downright embarrassing. És azt mondja az agyunk, hogy ez... Nincs rosszabb két szót hallani, mint az, hogy ez jó, szép volt. Ami igazából magyarul 3, de angolul csak good job. Mossback and his shitty ball are mocking you. You need to get angry. Use swear words. Mention spunk. Micsoda? Szóval használjak szitkozódó szavakat, és az a spunk. Tehát egyik válaszban sincs az, vagy igen? Nem. Na melyik válasz? Szerintem a másik legérdekesebb. What are you talking about? You just executed a pretty much perfect pétanque throw. Tehát én azt mondtam, hogy szerintem nagyon rémes volt, és nem kell gúnyolni. Ő azt mondja, hogy miről beszélek, ez teljesen tökéletes, nem tudom mi a pétanque dobás volt. With a pinch of fear, How are you ever going to get the officer's shit off your nose, Gaston? Or even climb out of his ass? Ja, hogy ez csak így nyalizik, oké. Probably because those rooster pants are squeezing you senseless. Whatever happened to practical, durable, reverchol made? Now, what can I do for you? Na az a lényeg, hogy végre megkérdezte, hogy mit tehet értünk, tehát végre szóval. look who's talking. That cockatoo uniform must give him a real advantage when fighting in the circus. Na ezt ha érteném, hallod? Szerintem ki beszél, az a kukatú. Nem tudom milyen uniform, egyenruhája. Igazi előnyt ad neki. amikor Yes, a officer. What cirkuszban do we need from this harcolt. gentleman? Ja, hogy ez René? Ó, Arno. Tényleg ő volt a... Szóval ő az éjjeli őr, akinek megtaláltuk a kabinját és eldobtuk a fényképét. És Kim megkérdezte, hogy és mi a frászt akarunk igazából ettől a csávótól. Kit érdekel az, hogy megtaláltuk a kabinját? A legértelmesebb kérdés ez, hogy mit tud-e valamit a felakasztott Unfortunately, I don't. Unlike most of the locals,
I have no qualms about assisting law enforcement, but this affair has passed me by completely. Szóval szerencsét sajnos nem tud semmit, és a helyiekkel ellentétben ő neki nincs problémája azzal, hogy a rendőröknek segítsen. De ő tényleg nem látott semmit. In Martinez, the union is the law, so can you really blame them? És hogy itt Martinez-en a szakszervezet diktál, és ők a törvény szava. Cop is a pejorative term. I don't have a problem with policemen. On the contrary, I admire the effort to bring order to our streets. És kérdeztük, hogy probléma van a rendőrök, és mondta, hogy a rendőrkel zsarukkal. És hogy a zsaru az egy elég negatív jelző, de neki nincs problémája a rendőrökkel. Sőt, megbecsüli őket, amiért próbálnak rendet rakni az utcán. És akkor kérdezzük, hogy szóval akkor tud valamit, If I vagy knew, nem? I would not be afraid to tell you. I simply don't. I'm an old man, not a coward. The daily business of the riffraff no longer concerns me. És hogy ő sajnos... De nem sajnos, tehát ő nem félne elmondani, de nem tud semmit. Egy öreg ember és nem egy sunyi alak. Ennek most mi közöm, hogy láttuk a harmadik fölött szobrát a körforgalomnál? Mi köze hozzá? Miért lehet ezt megkérdezni? Mit lett az a kövöcsen bármit? Az mi? The worn and beaten wooden planks of the bench do not look overly We can sit on benches after we've solved the murder. Let's go. Ki egybe szólt, hogy You can revisit majd the bench leülhetünk. if you ever need to pass the time when Lieutenant Kitsuragi is gone. Komolyan. Azt mondta Mr. Kim, hogy majd ha megoldottuk a rejtvényt, akkor lesz időnk leülni. A tutorial meg azt mondja, hogy ha nincs mellettünk Mr. Kim, akkor ha leülünk a padra, akkor lehet időt eltöltetni, tehát hogy haladjon az idő a játékban. Hol francban megyünk? Ja, tudom. Igazából a ezéhez kéne menni. Welcome to Rivachol. Szóval szikizi a társunkat, Mr. Kimet, mert ugye nem idevalósi. Don't you welcome to Revachol me. My grandfather came here from a 3,000-year-old racist isolationist culture, while your ancestors came to this island a mere 300 years ago. Mr. Kim megmondta, hogy ne üdvözölje őt itt Revasolba, mert az ő nagyapja 3000 éve jött ide, míg a őszüleim az 300 Every éve. school of thought and government has failed in the city, but I love it nonetheless. It belongs to me as much as it belongs to you. És hogy az a város hogy hozzá is tartozik, mint bárki máshoz. It's men like you who keep Revachol divided, making it that much harder for everyone to climb out of this post-war limbo. És nem is hallottam, amit mondtunk. Na jó, akkor jó, hogy választhatunk, de... Szóval... Mr. Kim csak mondja tovább a magáét. És az ilyen emberek miatt, mint ő... Van szétválasztva Limbo. Vagyis van szétválasztva az a város...
külön nem tudom, most a kapitalista szocialista ellentét, vagy csak, hogy ő mint bevándorló. Oh, come on, man. I just said, welcome to Rivasol. It's a lorry driver thing. Aha, lorry driver. Ez csak egy ilyen teherautós. I know exactly what you meant. You think my kind doesn't belong here, that I should watch myself and behave. Mr. Kimmer azt mondta, hogy pontosan tudja, hogy miről beszélt, hogy az ő fajtájának nincs itt helye, meg hogy But you see, vigyázzon I'm an magára. officer of the RCM. It's actually my job to make sure you behave. I would advise you to remember that. Még azt is azzal rakta, hogy ugye ő egy rendőr, és igazából az ő munkája, hogy biztosan róla, hogy ez a másik ember azt csinálja, amit szabályos. Silence. The air between them becomes tense. Your partner needs backup. Now's your moment to shine. Szóval a második a legjobb. Vagy esetleg a harmadik. Whatever you say, officers. Bár nem tudom, hogy ezek után, hogy mi mindenre fog ez válaszolni nekünk ez az ember. Oh, not much anymore. I'm here to pick up some cargo, but the dock workers are on strike, so it's a sit and wait on your ass situation. Szóval most már az a neve, hogy racist lorry driver, a rasszista sofőr. Előtte is, előtte is az volt, jó, akkor. És kérdeztük, hogy mit szállít, és mondta, hogy semmi több, pont, hogy azért jött, hogy innen szállítson el valamit, tehát itt kellett volna felvenni az árut, de a strike miatt most már csak itt ül és The strike? várakozik. Oh, they've been at it for a while. A month, 2 months maybe. But this here Yes, is just the last week or so. Oh. Szóval már több mint 2 hónapja sztrájkolnak, még lehet, hogy 2 hónapja is. De ez, ami most itt az ajtónál van, az csak egy hete. Apples. Kérdezik, hogy milyen dolgokat szállít, vagy mit kéne felvennie, hogy szállítsa, és azt mondta, hogy almát. Komolyan almát. Hát, miért ne? Fine. He's given you the runaround. Let's be honest, you were bested. Szóval nem kellett volna érvénybe hagyni. Előre lehet Oh, ezeket not kezdeni, much és anymore. akkor ugyanaz jön. I'm here to pick up some cargo, but apples. Yeah, apples. I take it you had other questions? Ennyi? He's Most given ennyi you the múlik. runaround. Let's be honest, you were bested. És ugyanazt mondja akkor is. Na mindegy, jó van. Ja, és az is rasszista volt, igen, aki a pincébe lakik. Oh man, that's great. Look at that guy go. Haven't seen anything that funny in a while. Nem az övé. De legalább értékelte a rasszista viccet, ami God, rajta van. man. Thanks for that, but no, it's not mine. Szóval nem ő az emberünk. Szóval be lehet. A lorry stuck in the traffic jam. This big, heavy grad-made machine is well kept for such Olyan an old Epic és machine. miért? Már megint. Megint telepítenek arra valamit az Epic Games. Szóval igen, ez a teherautó, ami ide... Itt átcsorog. The windows are clear. They've been recently washed. You can see
a lorryman's cabin with personal belongings, stickers, insignia. Szóval az ablak tiszta, nem elég lett lemosva, úgyhogy be lehet látni a lakórészre. Ott vannak a személyes holmai, The stickerek driver és has adorned his insigniák. space with a substantial collection of peculiar paraphernalia. Proclamations about honor, strength, and purity are glued to various panels. És azt szerintem a rasszista sofőrünknek a The back teherautója end of the lesz. cabin has a small perch to sleep, large ashtrays. There are several suns and wheels sewn into the curtains. És neki is ott van az a sok nap, amit a pincébe is találtunk. Racist nationalist paraphernalia. Not unusual in this part of town. This is our guy. Ja, gondolom. Likely, yes. This guy's proud of who he is. Drapes it all over his machine. Ja, szóval büszke a gépére. Ja, büszke arra, hogy kicsoda. És azt ugye nyíltan hirdeti a He was acting tough before. lakóterébe is. This probably scared him a bit. Who knows when it will come in handy? A slightly scared, racist lorryman. Micsoda? Jó hosszú hogy ezek a teherautók. Ha mégiscsak az a fiszkó hozná, vagy szállítaná a drogot. A francba lehetett átvenni. Valahol át lehetett menni. Na mindegy, ott van a játék. Lényeg a lényeg, hogy fel kell lennünk annak a fickóját, hogy nyitottuk az ajtót. Legalábbis azt hiszem. Hogy ebből mi jó fog elsülni, azt nem tudom. Milyen lassan sétál oda? Játékban az az opció jelzik, hogy próbálj rá. Ráadásul szerintem semmi nem lesz. És kell... Ez majd nyitni. És rám van az feszítős volt, szerintem nem volt. Ki tudom nyitni a konténert, vagy nem? Már meg. Before you stands a cargo container, just one of many in the yard. Is this like your thing with Budo? There are a million containers here. Why are you fixating on this one? There may very well be, but we are not here to interact with containers. No reply. You attempt to your left. The lieutenant considers your actions with some puzzlement. Számtalan kinyitni, oké, mindegy. Szóval még az okos tojás is. Ja.
Tőle nem tudhatjuk meg, hogy ki a franc lakik ott. Mr. Dubois, a pleasure as always. You don't have to sit down this time, since you've already sat on that chair. Most nem kell leülnünk a székre, ami adott egy sebzést. I'm very glad to hear that, Harry. One question. You didn't actually happen to stumble in and see what's inside the apartment, did you? There is no way to sway this man in any direction. He is unsuggestible and unswayable. Just tell the truth. Mondja meg az igazat. Tényleg mondja meg az igazat. Miért javasolja az agyam azt, hogy mondja meg az igazat? Úgyis tudja. Exactly the kind of fascist memorabilia I was expecting. Weasel probably prays to it every night for the downfall of the Union. Szóval mondtuk, hogy bementünk és láttuk az ászlót. Azt mondta, hogy pontosan erre számított. Hogy a vízzel minden éjszaka azelőtt Now let's get down to brass tacks. It's time for men like me and you to figure out who's killed who and why. Real police work is gonna start happening now. I promise you, Harry, this is gonna be good. És van tényleg Harrynek hívnak. Szóval azt mondja, hogy váljunk be most a dolgokba. És derítsük ki, hogy ki ölt meg kit és miért. És hogy igazi rendőri munka fog most kezdődni, és azt ígért, hogy nagyon-nagyon jó lesz. By now, I'm sure you've figured out who the dead man was working for. The bad guys. Wild Pines. Sent to scare us. Another violent measure of the top hats against us flatcaps. Szóval kezdtük, hogy igen, mi az összefüggés a lincselés és a sztrájk között. És azt mondta, hogy már biztos rájöttem, hogy az a halott ember kinek dolgozott, a rossz fiúknak, a Wild Pinesnak. Tehát annak a cégnek, akinek a nő is a hajón. És hogy azért küldték ide, hogy rájuk ijesszen. Harry, this strike is the culmination of many mistakes made by the Wild Pines group. They tried to shut the strike down by sending in armed mercenaries. És hol a többi? Miért csak egy van itt? Tehát azt mondja, hogy ez csak egyike azoknak a hibáknak, amit a Wild Pines elkövetett. És többször is megpróbálták, és nem többször, tehát próbálták leállítani a sztrájkot úgy, hogy katonákat küldtek. You mean our victim? De nekünk van egy darab ember, aki a páncélban volt. A security contractor? Can you imagine that? Workers standing in peaceful protest, united in the spirit of fellowship, and they send hired killers to mow us down with machine gun fire? Micsoda, hát én ezt nem hiszem. Ezt az egészet nem hiszem el, úgy ahogy van. Tehát azt mondja, hogy ez az ember egy biztonsági... Hát... őr, nem tudom mi lehetett, tehát ilyen biztonsági ember volt. És el tudom képzelni azt, hogy a munkások ott állnak sorban, békésen tiltakoznak, és a cég meg odaküld bírelt embereket, hogy megöljék őket, és lekaszálják őket géppuska fegyverrel. He performs a motion as if spraying bullets from a machine gun. I'm talking beasts, hardened killers from proxy wars in Yisut, Semenine, Saramaritsa, you name it, they've done it. Raping, killing, burning villages, killing little children for the Senorita Pineapple Company, Harry. És hát igen, olyan úgy csinált, mint a gépegyúval lőne sortüzet. Azt mondja, hogy igazi szörnyekről beszél,
akik ott voltak minden háborúban, gyilkoltak, megerőszakoltak embereket, falukat gyújtottak fel, még gyerekeket is öltek cég nevében. Everything they did there, they brought over here. They want to turn Revachol into a third world slum. Honestly, the only thing they didn't do is kill the village elephant. Az egyetlen dolog, amit nem csináltak, hogy megölték a falu elefántját. No, Harry, the elephant is metaphorical and so is the village, but the mercs and their brutality are very real. Elefánt itt, és mondta, hogy nem, ez csak szimbolikus, mert nincsen se elefánt, se falu, de a vérgyilkosok nagyon is igazak. Now, I haven't personally witnessed the brutalities out there. I have the luxury of staying in my container, you see. If I need to go somewhere, they just move my container. Hát az elég kényelmes, na jó van. Szóval azt mondja, hogy ő személyesen nem látta ezt a brutalitást, mert mindig a konténerben marad, és hogyha mennie kell valahova, akkor a konténert mozgatják. Yes, I'm an old man, Harry. My legs aren't what they used to be. They lift my office with that big crane. It's actually very fun. You should try it. És azt mondta, hogy öreg ember, és a lábai már nem működnek úgy, mint régen. Úgyhogy a daruval felemelik az egész irodáját. És hogy ez nagyon élvezetes. Hát, himválózni egy rohadt irodának berendezett konténerben, miközben minden hullik le a falról. But enough about me and my fun container. The killers the company hired, I think there were 3 of them, all hardened commando types. Szóval nem csak az egy ember volt, 3-an voltak. A végül valami értelmes információt is megtudtunk. Szóval azt mondta, hogy 3-an voltak. One of them got downright suicidal, getting drunk, violent, a little rapey. Even their own negotiator couldn't control him. That's your boy, the one who likes hanging out and trees. Szóval az egyikük egyenesen öngyilkos típusú volt. Berugott, erőszakos lett. Kissé erőszakoló. Még a saját... nem tudom, nekem itt valami nagyon bűzlik. Tehát, hogy a... Mi az? Tehát még a nő se tudta kontrollálni, akit a tárgyalásra küldték. És az a mi emberünk, aki ott lóg a fáról. By negotiator, you mean Joyce? Miss meg is kérdezte, hogy a tárgyaló ember alatt Miss Joyce. Harry, what you need to realize is, we dock workers are not pushovers. És az a hájas ember kezd csak simán figyelmen kívül hagyta, amit ő mondott, és hozzám beszélt továbbra is, hogy hey Harry! Amire rá kell jönni, hogy mi nem pushoverek, tehát minket nem lehet csak úgy We got grit, Harry! This whole neighborhood does. Push us hard enough and we push back. And when we do, we push to kill. És őket nem lehet csak úgy megalázni. Hogyha őket valaki erőlteti, akkor vissza támadnak és egyből ölni akarnak. An entire neighborhood of killers. Egész környéknyi, egész szomszédságnyi gyilkos, azt mondja agyam. És az a kérdésem, igen, hogy egész szempontosan ki csinált ezt? There's a militant wing inside the Union. A group of people whose duties don't involve manual labor, but peacekeeping in the neighborhood, making sure everything runs smoothly. És hogy van egy katonai szárnya a szakszervezetnek, és ezek a normál ezek az emberek nem a
nem az a feladatuk, hogy kézzel dolgozzanak, tehát gyárba dolgozzanak, hanem hogy megőrizzék a békét a környéken. Hogy minden simán működjön. They're like you guys. Idealistic people who want to make sure bad things don't happen. And if they already have, well, punishment must follow. És hozzánk hasonlítja ezeket az embereket, akik szerintem az ő végrehajtói lényegében. És azt mondja, ugyanolyan idealisták, mint mi, és csak meg akarnak biztosodni róla, hogy rossz dolgok nem történnek. De ha mégis, akkor meg legyen torolva. So these idealists killed our victim? És mindenki megkérdez, hogy ezek az idealisták ölték meg az áldozatunkat. One day Titus Hardy, leader of this peacekeeping faction, comes up to me and says, "Boss, socialist democratic fervor drove us to take it upon ourselves to kill this beast that was burdening the land." Micsoda? Szóval egy nap Titus Hardy, ezek a rendfenntartóknak az ő főnöke, idejött és azt mondta, hogy hé főnök, Ferror. Tehát, hogy megöltek egy szörnyet lényegében. He probably worded it differently, but that was the idea. Sure sounded to me like they killed him. I gave them 2 weeks paid leave and told them to lay low to avoid retaliation. És úgy tűnt, hogy tényleg megölték. Úgyhogy adott nekik 2 hét fizetett szabadságot, és azt mondta nekik, hogy próbálják meg húzni magukat, nehogy valaki bosszút akarjon. Aren't you worried we might arrest them for this? És Mr. Kimegből kérdezte, hogy Isten fél, hogy letartóztatjuk érte. Oh, I'm not at all worried about that. These are not the kind of men who get arrested. They're Martinez boys, tough and gritty. I'd like to see the man who takes them in. Besides, I sent my lawyer girl to look after them. Lawyer girl? Szeretnék azzal találkozni. Szóval egyáltalán nem aggódik. Mert nem olyan típusú emberek, akiket csak úgy letartóztatnak. És amúgy is utána küldte az ügyvédlányt. Ez van egy szintlépésünk. Az újabb 1 pont van, ami baromi értelmes dologra elkölteni. Hát jelenleg a dráma. És ez. Most én az intellektust növeljük. Többi meg nullás szinten. Most ami nincsen pötty, az nullás szinten, annak semmi hatása nincs. De ennek is 2-t kéne adni az intellect base-hez. Vagy 2 kell hozzá. Nem tudom, de mind a 4 szintlépésünk volt, 3 intellektuálisba tettünk, úgy tegyünk most egyet a motorikusra. És szerintem erre. Ja, legyen ez.
Content close. Kell, hogy a ton. Nagyon jó, és volt egy olyan küldetés, nyissuk be az ajtót, azt megcsináltuk. Oh, Liz is a bright one. I paid for that law degree myself, thinking it'll probably turn her all fancy. But Liz. hell, Harry, she came back a firebrand socialist. Sometimes she scares me with her zeal. Szóval Liz nagyon okos. És ő fizette ki a... Sőt, vagy ő fizette le a dolgokat, hogy megkapja a diplomáját, vagy ő fizette ki a diplomát, vagy a tanulást, franc tudja. De hogy teljes szocialistaként tért vissza. A 3-as meg az 5-ös még ami értelmes. How do I know? Let me tell you about these people. Hogy honnan That's tudja, their hogy a It's what hajózási they do. társaság küldte az embereket. Szóval, hogy honnan tudná? Mert ismeri őket. Ez az ő! Last winter, some poor workers in Terminal E went on a little strike. The company sent in Sediment, a security contractor. The strike was over the workers' right to wear protective footwear, Harry. Azt miért nem adnak nekik alapból? Tehát, hogy tavaly télen néhány szegény dolgozó az e-terminálon elkezdett sztrájkolni, és egy cég küldött egy osztagot, Sediment. Tehát egy ilyen biztonsági szakértőt, a fegyveres erőt, és a sztrájkolók azért harcoltak, hogy kapjanak védő csizmát, tehát acélvetkós csizmát. These guys turn up and start beating people. Tell you what, Harry, I wouldn't be surprised if we got the same mercenary company after a little rebranding. And I'm sure as hell not surprised to see an army of scabs under my gates. De... nem értem. Tehát... az ajtón kívül nem a dolgozók vannak, akik mennének dolgozni, de nem engedik őket be. De azt mondja, hogy nem lepődne meg, hogyha az ajtó előtt ugyanezek a bérencek lennének. So you believe the scabs were organized by the security contractor? Igen, kímsértésre is ezt kérdez, hogy szóval azt hiszi, hogy azok az emberek az ajtó előtt azt a cég küldte. You said it. Hell, one of those guys looks big enough to take down that proverbial elephant. Boys like that don't just happen to show up during strikes. És hogy azt mondta, hogy nem ő. Hát ő most Kim is mondja. Tehát igaz kell, hogy legyen. És az egyik ember azok közül sok, az ajtó előtt vannak, akkor, ahogy akár az elefántot is le tudnák. That does sound quite unlikely, yes. The big guy leading the scabs at the gate is colossal. És hát jó, ebből most semmit nem tudtunk meg. És nincs tovább kérdés, tehát mi a franc? A ruhát nem kérdezem meg tőlem, szóval kérdezzük Oh, they a are simply Titusról. fine young men, all 7 of them. Exemplary union members, always working to advance their position in the local socialist democratic movement. Core members.
Szóval nagyon... Heten vannak, mint a gonoszok. De ők csak egyszerű emberek. És kivételes szakszervezeti tagok mindig azért dolgoznak, hogy előbb jussanak a szocialista ranglistán. Nem ezek fognak találkozni az étterembe? Mondta ahogy hívják? Az a Grant mondta, hogy akik oda szoktak járni, azok eléggé problémás alakok. De nem dobják őket ki, mert beengedik őket, mert jól fizetnek. Old Theo used to run them, but things really kicked into gear when Titus took the reins and named the group after himself. Gotta love his initiative. Az öreg Theo vezette őket, de mióta Titus megjelent a színen, átnevezte a csoportot maga után. Interesting. Who's second in command? Hozzáállás. És Mr. King kérdezte, hogy ez nagyon érdekes, és ki a második? They're almost all of them great guys, born leaders. Whatever happened, I'm sure they only had the best interests of Martinez and Revachol in mind. És nem igazán válaszolt, már megint normálisan ez a köcsög. Szóval mind nagyszerű ember, született vezetők, és bármi is történt, biztos benne, hogy csak Martinez és Revachol érdekeit tartották figyelemben. Work with them. Hell, interview them. But don't fight them. They really are just like you. Men who like beer, women, and some order on the streets. És azt mondja, hogy dolgozhatunk veled, igaz, igen, és interjúvalhatjuk őket, de ne harcoljunk velük, és ellenük. Ők is csak ugyanolyan emberek, mint mi. Szeretik a sört, nőket, és hogy legyen valami rend az utcán. You know what, Harry? I got a feeling they're gonna show up in full force tomorrow. Holnap? Kérdezzük, hogy hol lehet őket megtalálni, mert a fülke üres, ahol lenniük kéne. Szóval az, ahol átjöttem ide. És mondta erre ez az okos ember, hogy tudod mit, Harry? Van egy olyan érzésem, hogy holnap itt lesznek mind. The lieutenant marks something in his notebook. És akkor Kim feljegyzett valamit még a notebookjával. És van egy ilyen opció, hogy a jövőben szívesen használom támogatását, és hogy meg tudnál kérdezni a hardi fiúkat, hogy működjenek együtt velünk. Hát, nagyon sennyalónak tűnik. Was it a good tour? I'm not sure we made much headway here. I was hoping we'd bust the case wide open. Heck, I even wanted to tell you what I really want to achieve with the strike. Kérdezi, hogy most ez jó beszélgetés volt, mert ugye ezzel nem sokat haladtunk sem erre. És hogy ő abban reménykedett, hogy most egyből megoldjuk az ügyet. És ő nagyon szívesen elmondaná azt is, hogy mire akarnak kiukadni a sztrájkkal. Hát... I don't know what happened, Harry. I wanted you to feel like Mr. Martinez. And of course, I also wanted you to find your gun. But it's like I can't completely trust you. Yet. Szóval nem tudja, hogy mi történt. De azt akart, hogy úgy érezzünk magunkat, mint a helyiek lennénk. És... azt is szeretném, ha megtalálnám a fegyverem.
De még mindig nem teljesen vízik bennem. Mi a faszt akar még csináltok? Yes, Harry. It's like I can't fully trust you if you're not a man of the left. I want to, but I just can't. Ha nem baloldali vagyok, akkor nem fog bízni bennem, akármit csinál. A man of the left. So you have to be a social democrat. És kérdezte is az agyam, hogy most ezt komolyan gondolja, hogy szociáldemokratának He's kell been lennem. hurt too much in the past by men who aren't social democrats. És hogy jelentheti ez azt, hogy túl sokszor ütötte meg a bogáját olyan emberek miatt, akik nem szociáldemokraták. Nem szozta meg. Hát... Hát, megint nem jó egyik normális válasz sem. Mert sokat iszok utána, majd rovatolhatok a WC-be. Nem tudom, mit válaszoljak. Valakinek valami ötlet? Hát ennyire az első tűnik a legjobbnak, hogy én nem vagyok balos, de hazafi vagyok, hazafiasnak érzem magam ebbe a városba. Just between us, I don't care for those lefty dinks either. It's all about power, and here's how we're gonna get it. I need you to be my kingsman, Harry. Tudtam jól, mit akar még. Tehát mondta, hogy nem érdekli őt sem érdeklik ezek a balos dolgok. Akkor most politika vagy nem politika? Nem érdekli, csak a pénzt fogadjunk. Tehát ő csak a erő, az uralkodás érdekli, semmi más. És hogy azt akarja, hogy azt csináljuk, amit ő mond. Kingsman, yes, please, let's be that. És a fagyam egyből azt mondta, hogy And what would this entail? És hogy ez mire lesz Once nekünk again, jó? I require nothing unethical or illegal of you. You just need to get 2 little signatures on this piece of paper, and then mail it to my accountant in La Delta. Micsoda? Tehát azt akarja, hogy szóval semmi etikátlant és illegális nem akar tőlünk. Csak annyit, hogy aláírjuk azt a papírt, és vigyük el a könyvelőjének. Nem, küldjük el a könyvelőjének. De milyen paper? Mi a faszt akar ez? I'm glad you asked, Harry. The Union is going to build a modern youth centre in Martinez. It will be righteous. We're gonna get those teenagers off drugs and on roller skates. Mi van? Remélem nem fordítva akarja csinálni. Azt mondja, örülök, megkérdezem, hogy mire kell neki az aláírás. És azt mondta, hogy örül, hogy megkérdeztem. A szakszervezet egy ifjúsági központot akar építeni. És hogy ez nagyon jó lesz. És le fogják szedni a gyerekeket. De az hogy? Tehát, ha valaki drogozik, azt valamiért csinálja. És nem lehet csak így, akkor sató nem drogozó. Szóval, ja, azt ráveszi a gyerekek, hogy ne drogozzanak, hanem inkább korizzanak. There's a nameless little street on the coast with some old houses around it. Most people have already signed. I just need 2 more signatures to get this mission off the ground, Harry. Tehát van valami régi épület a parton, és ha mindenki aláírta, csak 2 aláírás kell, hogy elindíthassák, hogy
lerombolják a házakat, és ezt a ifjúsági központot építsék helyére. Ja, mi lesz They a are just mostani gonna have to deal lakókkal? with the construction noise for 6 months, and then they'll be living like kings. Right next to a fancy new youth centre, designed by the best architects from Stella Marie. Kérdezik, hogy mi lesz a jelenlegi lakókkal, és azt mondták, hogy hát csak 6 hónapig kell együtt élniük a építési zajokkal. És talán egy gyönyörű, szép új ifjúsági központ mellett lesz a lakásuk. És ennek örülni fognak. On the coast, Harry, across the canal. There's a cul-de-sac there, a little village they're calling it. A gloomy place. You'll find it. I trust your detective skills, Harry. Átkelünk másik városba is. Azt mondja, hogy itt van a parton, a csatorna túl oldalán, és van ott egy kis falu. És egész falut lerambolja? Hát ez hülye. Azért, hogy egy olyan épületet csináljon, vagy olyan dolgot építsenek, amire senkinek nincs szüksége. Aha, jó van. Water drips from the eaves. A woman looks at her freshly tarred skiff. There's a pair of cavalry boots under the fish in the box, and the wind howls like a vicious spirit. Ez most megint mi a halál? Tehát... Az olyan megint leírt egy ilyen tök... elvont jelenetet valahol máshol. Nem tudom mi a francnak. Csöpög a víz. És ugye a nő oda néz a... Freshly tarred skiff. Frissen szigetelt hajóra. Szóval az lenne. És hogy van egy pár csizma a halasdoboz alatt, és a szél úgy süvít, mint egy vészos rú. Szellem. Oké. It depends. I don't think what we just got from Mr. Clare was very useful. Hát én is szívesen fogadnám el, és Kim is azt mondja, hogy szerintem semmi értelmes nem tudtunk meg tőle, úgyhogy nem But, éri meg. he thinks, it's your call. De úgy gondolja, hogy ez az As én I said, dolgom. it weighs on me heavily. But once we get really talking, well, I'm gonna hand you the keys to Martin A's, and maybe even help you figure out who's behind this killing. Nem hiszem, hogy ez a hülye bármivel is segíteni fog nekünk, megtaláljuk a gyilkost. Nem hiszem el, hogy ez bármiben segítene. De itt ő a kis király. Lényegében. És nem tudom, hogy nélküle tudunk-e bármit csinálni. De majd kiderül, mert én azt mondom, hogy nem. Perfectly acceptable. No one's gonna force you into anything, but I don't know about that gun of yours. You see, I'm a vengeful man, Harry. Part of how I got where I am is that, well, I can be quite nasty sometimes. Ja, gondolom főnkor eszik. Tehát azt mondod, hogy teljesen elfogadható. Senki sem fog minket olyanra kényszeríteni. Senki nem fog minket semmibe sem kényszeríteni, de nem tud semmit a fegyveremről. És hogy ő egy bosszúálló ember. És annak köszönhető, hogy itt van. But the good news is, the moment you change your mind and want to look into this matter, just tell me, and we'll be buddies De ha again. meggondolom magam, akkor valamikor The szeretnék és lieutenant's egyből eyes jobban meet lesz. yours, and he shrugs. Okay, fine. Ah. De azt nem mondta, hogy üres. Erre emlékszem, hogy My megkérdeztük. dear Harry, there are literally millions of containers in this harbour.
I couldn't possibly remember what's in all of them. Harry, you smooth-talking son of a bitch. Time is a precious resource, and I don't have enough of it to count containers of és you. leeresztettük a darun, de azt mondja, hogy nem tudja, hát van itt egy csomó konténer. És mondtuk, hogy valami nagyon speciális benne. És mondta, hogy hát a idő fontosabb, mint hogy ilyenekre pazarolja a végére. Maybe that's the way to go about opening the container. You should at least try convincing it. És az agyam azt mondja, hogy lehet, hogy rá kéne vennem az ajtót, hogy kinyíljon beszéddel. Oké. Ezt szintén nem tudja, ennek mi értelme van. De úgy látszik, hogy akkor nem tudunk tovább menni, mi nem írjuk alá azt a hülye papírt. Ja, beszélj már az elhagyott fegyveremről. My best men are on it. They're turning every stone, searching every playground, asking kids, grandmas, everyone. Miért pont gyerekeket és nagymamákat? Tehát azt mondja, hogy legjobb emberé vannak rajta, hogy megtalálják a fegyveremet, és minden kört megforgatnak. Megkérdeznek minden játszótéren minden gyereket és nagymamát. Your gun will be found, Harry. Let me assure you of that. It's just a matter of time and effort. És hogy az én fegyveremet meg fogják találni. Szerintem már megtalálták amúgy. Biztos, hogy már nála van valahol. És csak rá akar venni, hogy azt csinálom, amit ő mond. Nekem is legalábbis ez az érzésem erősen. És azt mondja, hogy csak idő és munka kérdése, hogy mikor. The only way to find it seems to be working with him. He might even be holding your gun hostage. Ja, én is ezt érzem, hogy azt mondja, hogy az agyam, hogy valószínűleg az egyetlen, hogy megtaláljuk a fegyvert, hogyha együtt működünk vele, mert valószínűleg fogjul ejtette a fegyveremet. Na, hát ez... Megint így teljesen hülye válasz van. Vagy azt válaszoljuk, hogy tényleg fogjul ejtette a fegyveremet? Mert sok értelmét nem látom. Vagy hogy nem fogom hagyni magam sarokba szorítani a fegyverrel. Hármas, hogy nem érdekel a fegyver, tartsd meg. És négyes, hogy az azt jelenti, hogy ha azt sem, amit mondasz, akkor visszaadom a fegyverre. Damn it, Harry! That's exactly what it means. I'm only kidding, of course. És kaptunk érte 10 XP-t. És ezen meg van oldva az a kérdés, hogy hol a fegyverem. Ez hogy? Mit mondott, ami segít abban, hogy megtalálom a fegyverem? He is not. És azt mondja, hogy ja igen, pontosan ez van. És utána Kimnek azt mondja, hogy persze csak viccelek. És az olyan meg egyből ráfogta, hogy nem viccelek. Of course. I understand. We help you, you help us. Mr. Kim viszont levágja a szitűt szintén, és azt mondja, jó, persze, értem én, ha mi segítünk neked, te segítesz nekünk.
Ezt nem tudom, hogy mondjam el neki. Szerintem biztos, hogy tudja, sőt, hát ő intézte. Ők intézik és ők fizetik. Ezt nem akarom elmondani neki. Illetve nem tudom, hogy... Szóval semmivel nem jutottunk előre sehova. Hogy alá merjem írni, ekkora szemétládának aláírni papírt, amiről azt sem tudjuk, hogy mi és miért. És ha nem is az van benne, amit mondott, hogy azt az épületet lebontsák és építsenek valamit. Vagy nem is ifjúsági központot építenek, hanem valami mást. Főleg, hogy ja persze leszokatják a drogról a gyerekeket, amikor ők árulják a drogot. Ha mekkora esélye van annak már? Lehet, hogy pont egy drogtanyát fognak építeni, még több drogot tudjanak csinálni. See you soon. Na jó, akkor egyenlőre hagyjuk. It's clear you like the hard stuff, Brota. Mi van? Kezdünk éhesek lenni. Lower intestine? The term is metabolic and circulatory system. Szóval nem az alsó fertály, hanem a metabolikus és keringési rendszer. Fascism, Brota. Oké, akkor mi a hard stuff? Azt mondja, fasizmus. Proceed to the juice. You're going to keep your views, right? Keep your views, Brota. Opt in, opt out. Részt benne vagy ne? Kiss my wolves. Megtartom a fogadalmam. For the nation, smart. Best not to mention the women issue too often. People are not ready. Okay, finish. Jézus, tehát... Wasteland of Reality. 9 óra, 20 óra! A többit nem is tudom. Maybe I can quit. Ez megint két olyan dolog, amit lehetne kutatni. És elméletileg még van üres lyukunk. Azt tudja. De mintha... De nincs elég XP-nk, amúgy se, hogy csináljuk.
35 a 100-ból. Mert ilyen nem fehér a... Jó van, hagyjuk egyelőre. Nem tudom, hogy... ezzel mi a frász ilyen? Set of tracks. Ja, hogy azért nincsen térképünk. Mert ténylegesen nincs térképünk. Vicces. Hol lehet venni térképet? Sajnálapotíva. You're back before the cargo container. Its drawer has not lessened since you were last here. If anything, it seems to have grown slightly. Why are you even trying to open a door with rhetoric? Why are you what? Are you satisfied, detective? Csak nem tudjuk rávenni az ajtót, hogy kinyílja. Hogy lennék satisfied? Csak hogy ilyen messzire kell menni. Ki az a... The unpromising raised pupil returns. Neki is van tetoválásai. Racists are generally not very good examples of their race. I am not like them. I am craniometric perfection. I have taken the trouble to permanently draw a phrenologic grid on my skull and features. This should dispel any doubt. Rasszisták, hát igen, és ő is várja, hogy van itt egy rasszista sofőr, és azt mondja, hogy ők nem a legjobb képviselői a népnek, és hogy ő nem olyan. És ezért, hogy egyértelmű legyen, és látsz, hogy ő nem változtatja meg a véleményét, azért tetováltatta magára a dolgokat, hogy látszódjon, hogy nyomot hagyjon, és elossza a kétségeket. True, that is a noble cranium, but you got a hard noggin yourself. The drawings are precise and look true to their pseudo-scientific ambitions. One thing, however, it is not entirely free of throwbacks in the phylogenetic tree. His large jaw, for example, could be a trait indicative of criminalism. Also, his earlobes could be small. Mivel? Hát, hogy ő sem teljesen tiszta érű, mert a állkapcsa lehet
Valakinek, hogy az állkapcsolattól majd bűnöző. Mi a fasz? És hogy a füle is lehetne kisebb. The size of the earlobes is not a real craniometric criteria. Everyone knows this. Szóval mondtuk, hogy nagy a füle. Nem miért ne? Az ott, hogy a fülcimpa mérete az... Mi a frasz az a kraniometrik? Az nem feltétel, ezt mindenki tudja. Your earlobes are flawless, Jean-Luc. Csaj egyből beszólt, hogy tök Yes. a fülcimpája. Mert annyit mondott csak, hogy igen. Na jó, inkább nem mondok rá semmit. Your silence betrays your inferiority. You do not have a reply. You should enter a deep race slumber. Perhaps in 4,000 years there is need for a servile homunculus. Nem megyünk még egyszer vele abba a faji besorolási rendszerbe, amit ez elmagyarázott, így is elég bonyolult volt megérteni. Don't be vulgar. White or not has got little to do with this. The race enigma runs much deeper than that. Szóval, hogy hát... Az nem csak a bőrszín számít, amikor az ő besorolásra van, hanem más dolgok. Mr. Clare is a man of vision and means. He has the will to confront international capital, which is something your race naivistic communists never did. De ez a kommunisták közt is különbséget tesz, nagyszerű. Azt mondja, ez a csávó hájas fickó, igazi vizionárius, és megvan benne az akarat, hogy szembeszálljon a nemzetközi kapitalizmussal, valami, ami a mi fajunk kommunistáiban Also, to serve is noble. It takes discipline. Your petulant individualism has only contributed to your race failure. It is lax and moronic. Nem állunk le idiótákkal vitatkozni, mert legyőznek a megszokásaink. Hogy az a mondás? Legyőznek. Menj már a lépcsőn! A haj már megint beakadt. Right to work! Right to work! Shame on you! Ez sem úgy nincs, tehát nem tudom, most lesz-e valami új párbeszéd bárhol is, de ide be akarok menni venni egy térképet. A betonon. You see several packaged raincoats fill a low shelf beneath a display of croissants and juice bottles. The raincoats are transparent, except for the big Fritta slogan on the back. Milyen esőkabát, azok süteményebb, bazd meg. És nem arról volt szó, hogy átlátszó, ez meg sárga.
A small cabinet on the wall is filled with various medicines. Ha vettünk. Hát ez hihetetlen, hogy nem lehet tudok pattintani a... The tear machine stands in the corner. A sign says, one... Nem. Is this about the questions again? Because I don't really know Croissant mellett anything. átlátszó esőkabátok? Hát... Ki a fasz teszi azt a kettőt egymás mellé? Térképekkel akarok venni. A warehouse? I don't know. Maybe. I don't really care what for it does. Kérdeztük, hogy... Das fritte. Tudom, mi az a fritte, hogy van egy raktárra a hotel mögött. És mondta, hogy nem tudja, és nem is érdekli. She looks up from under her brow. Fine. For it doesn't have a warehouse. Just a little back room here. Okay? Mondta, hogy a frittének nincsen raktára, csak itt van egy kis tároló helysége. Hol lehet térképet venni? Várjál, megnézem akkor még egyszer. A croissant You mellett see vannak az several esőkabátok. packaged raincoats fill a low shelf beneath a display of croissants and juice bottles. The raincoats are transparent, except for the big fritta slogan on the back. Felső polcon a croissant és a juice alatt esőkabát. Fuck logic. Honnan lehet vajon a térképet? Szóval van fenn pénz. De azért nincs a játékban térképem, mert nem szereztem térképet. Fent itt nem volt az asztalokon letéve valami? Nem. Nem tudom, hol lehet térképet szerezni, de ezt a raktárat se értem igazából. Nem az van kiírva, hogy mikortól vannak. Nem lehet megnézni róla. Az most jutott eszembe, hogy itt nem jártam még egyszer. De nem is tudunk bemenni sem. An old call box with a matrix of push buttons lists all the companies in the East Delta Commerce Center. De azt a szépen úgy néz ki, mintha be lenne zárva. Tehát hogy lehet ennyi cikk beemeltve itt, amikor néz ki, mintha totál be lenne zárva. Nothing happens after you ring the doorbell. They don't want to talk to you. Semmi se történik, ha megnyom a gombot. Silence. No one answers your call. Aztán sehol nem fogja le semmi This történni. button looks new, but someone has removed the name card. Nothing happens when you... Huh. This button looks new. It's probably not connected yet. Ez egy új gombnak tűnik. Mr. Kim azt mondja, hogy valószínűleg be sincs kötve. És névkártya sincs betéve, hogy mit csinál, de amennyivel nem történik semmi. És köcsög leszek és végignyomom az összeset. Silence. No one answers the A doorbell. gyerekek Silence. becsöngetnek mindenhova, No one's minden home at lakásban. Fortress Accident. You hear static from the intercom speaker. It sounds as if someone has picked up the receiver, but isn't saying anything. Yes, hello. This is Triton Peniel Electric. Felvették!
Basszus, felvette! Közben kezd így sötét lenni. Szóval mit mondod, hogy... Eltekeltem. Olyan kattanás volt, mintha valaki felvette volna a hallgatót, nem mondott semmit, és megkérdeztük, hogy hello, van ott valaki? És erre válaszolt, hogy igen, hello, ez a Tricentennial Electric. És egy nő. Have you come to place an order? És azért jöttem, hogy leadjam a rendelésem. Wait, but what happened to Slipstream SCA? There's no Tricentennial Electrics on the list. És nem is volt ilyen a listán. Tehát nem is azt a gombot nyomtuk meg, hanem egy olyat, amire az volt írva, hogy Slipstream. És nem is ők vették fel, hanem egy Tricentennial Electrics. My God. Mi a franc? És most azt meg is mondtuk a nőnek, hogy de hogy lehet ez a Tricentennial Electric, amikor ezt The lieutenant exchanges a look with you. It's you. My God. I didn't think I would hear your voice. Mi a fasz? Tehát összenéztem ezt a kimmel, azt mondtuk, hogy elnézést, és erre azt mondja a nő a kezébe, hogy ez te vagy! Jó Isten, azt hittem, sose hallom a hangod újra. It's a woman, and she knows you. Ez Your egy heart nő, beats faster. ismer engem. A szívem gyorsabban ver már engem. She must be mistaking you for someone else. És az, hogy a másik rész meg azt mondja, hogy biztos összekever valakivel. No. Something's wrong here. Are you sure she's talking to you? A harmadik nagyan meg azt mondja, hogy nem, itt valami nagyon rossz. Biztos, hogy hozzám beszél? Hogy nem csak valaki mást látott valahol másnak, és azt... én nem tudom. Legyen az első. Michelle, just please. Ez mi? Szuszog itt, mintha már nem is tudom, mit csináltam volna vele egyből. És azt mondja, hogy Michel. Most rám mondja, hogy Michel, vagy őt hívják. Sounds like a ghost. Wind blows through your clothes and you feel detached from your surroundings. Inside the building, a cold memory hangs. És te. Ugyanaz, mint egy szellem lenne. Why did you even call? I don't understand. You've been gone for months. I thought you didn't care. Mi a franc? Szóval miért hívtam? Nem érti? Hónapokig távol voltam. Azt hittem, már nem is érdeklem. Hazudjunk, mondjuk az alsót. Persze, hogy érdekel. Ever since I came to work here, it's been different. As if my mind's been wiped clean. Mióta ide jött dolgozni, minden más, mintha az agyát kitörölték volna. A spot of static overrides her words. When she speaks again, it sounds like she's submerged. És valami statikus hajó elnyomja a szavait, és talán akkor elkezd beszélni olyan, mintha elmerült volna. It's so nice. Okay. It's so nice to be able to finally forget. Szóval olyan jó végre elfelejteni. Mit? She sounds like she's about to cry. Ugyanazért, mintha mindjárt sír. The cold is deep under your skin, as if you were talking to someone who's 100 years away. Somewhere inside the building, water is flooding the cellar floor.
Tehát olyan érzésem van, mintha valaki ezt beszélnek, hogy több 100 éve itt van. Valahol a épületben víz önt el egy szadóség, ami átmeneti. Oh God, please She don't doesn't cry. answer. És nem válaszolunk, azt mondta, hogy ne sírjon. Silence. The only thing you can hear now is static and waves washing ashore on the bay. Legyünk öcsögék és mondjuk a másodikat. Hogy oké, hát nem akar beszélni hozzám. Soha senki nem akar Another seagull passes by. It's getting cold standing here, staring at the silent call box. És még egy sirály elrepült és kezd ide lenni, közben így bámulok a néma. It must have been some kind of faulty wiring. We should maybe stop playing with this doorbell. It looks ancient. És Mr. Kim azt mondta, hogy valószínűleg valami hibás kábelezés miatt lehetett ez az egész, és hogy hagyjam a faszban a játszani. You press the number sign on the keypad that terminates the call. 12 name cards on the call box read. Looks like someone has melted half the plastic off with a lighter. The doorbell doesn't work anymore. Szóval a hatos nem is működik, mert olyan, mint a gyújtóval megígették. You wait for a minute or two, but all you get from the call box is silence. No one answers the call. De csak csönd jön. You ring the doorbell, but nothing happens. Semmi se történik. All you hear is static, but no one answers the call. Ez sem válaszol. You ring the doorbell, but no. Just seeing the words Andro Orlando gets your hackles up. Its very existence is a threat to your masculinity, to say nothing of your hair. Micsoda, már csak a névtől is rosszul lettem, hogy... An off-key melody starts playing after you ring. Cuno, please stop calling here. Grown-ups don't have time for your stupid games. Cuno? Na, végre valami értelmes embernek tűnik. Honnan tudjuk, hogy PlaySense? És azt mondta, hogy Cuno ne csörges itt. Felnőtteknek nincs ideje a hülye játékodra. És választható az, hogy a rendőrség vagyunk. Oh, I'm sorry, officer. I thought you were... És nem volt, hogy a nő elhisz, hogy rendőr vagyok minden nélkül. Azt mondta, hogy sajnálom, azt hitte, hogy... és elhalnak a szavai. broken and the bookstore shouldn't even be on the list anymore. So I can't help you. Please don't call here again. Thanks. És... csengő el van romolva. És a könyvesbolt nem is kéne, hogy rajta legyen. Úgyhogy nem tud segíteni, és ne hívjon. A Hogy ez a single nő beep a indicates that the könyvesboltban. line has gone dead. Azt hittem lehet ezzel valamit csinálni, de akkor ez nem. Könyvesboltos nő volt. Hello again, sir. Már megint miért vannak? Tehát miért csak az egy kérdés van kinyomon, akkor szerintem mindent végig kérdeztük. De az, hogy itt is, ami nem lesz meg a jelvényünk, nem biztos, hogy fogunk tudni csinálni bármit is.
Várjunk, itt vannak Several térképek. maps have been attached to a bulletin board. The maps look old and faded. Your eye catches a map of Insulinda, a map of Revachol, and a map of Martinez. I'm sorry, officer. The map of Martinez is the only one available. The other two are not for sale anymore. And besides, Szóval itt van térkép, de nem lehet megvenni, csak a Martinezit. they're quite valuable, though they might not look it. The map of Martinez is 90 cents, though. Most sokkal érdekesebb, mint amelyek kinéznek, de a Martinezi csak 90 cent. That old thing? It's an out-of-date map of a tourist location that never was nor came to be. Kérdeztük, hogy miért ilyen olcsó a Martinezi, és azt mondja, hogy az egy nagyon régi, és olyan turista látványosságok vannak rajta, ami sosem létezett, vagy sosem csináltak From meg. when some design studio people tried to spruce the place up 4 or 5 years ago. They also renovated the horse statue, set up those coin-operated viewers, and designed the new street lamps. És szóval a design stúdió próbálta felújítani a helyet 4 vagy 5 éve, és ők fölépítették újjá a lószobrot. Ők telepítették a bedobós távcsöveket, pénzt a bedobós távcsöveket, meg az új They didn't lámpákat. get that far, for some reason. A shame the project never got going. És hogy nem igazán Would jutottak be nice if nagyon someone előre. fixed Martinez up. All these ruins are bad for business. És pedig jó lett volna, hogyha felújítják, mert ezek a romok nem túl jók az üzletnek. És megpróbáltam ellopni vagy megvenni. Hát én nem bízok ebbe a 28%-os esélybe, úgyhogy Always inkább good to be megveszem. informed of your surroundings. This large map displays archipelagos. You see a constellation Ozon, Laurentide, Fas Alamir disintegrating into mathematics. In the northeast, a dust mite stands on the north coast of Caillou in a bookstore. It's you. De mi van? Az nem is az a térkép, ami... Radiating outwards from you, the suzerain Revachol. With a radius of 80 kilometers, still, the crown jewel of this Isola would be barely visible. The ocean breaks apart into a tangle of coastlines and azimuths, all pointing into pale nothingness. Windy is the north azimuth. Grad, connections to other worlds, words past Insulindian, unknown to you. You only know you have little idea what they are. Distant stars, gods, but looking at them makes you feel almost non-existent. Whatever they are, the Isolas are immeasurably large compared to you, and very, very far away. Perhaps they are gods. És akkor az most azt jelenti, hogy lesz végre térképünk. Nem mondod? Szóval végre, hogy megvettük a térképet, most hát ténylegesen is van térképünk. Át lehet majd nagy templomokra is. Szemetes. Tehát aztán meg... Legendary.
Azt, amit már megtaláltam, az white check. Miért van 3 tükör? Dus een hoofdwerkmoment als footprints is, medium set of tracks. De aztán még egyszer is lehet megvizsgálni. Ezt még igen, de mi a francra megyek vele? There are several footprints in the mud, left by work boots. Anywhere from 6 to 12 pairs have walked. Egyszer próbáltam megvizsgálni, és akkor nem lett vele semmi. Maybe more than 12. No. 8 pairs of boots have shuffled back and forth in the mud. 8 pár csizma járkált oda-vissza. 1. Standard work boot, steel reinforced toes, number 46. Az igen jó nagy lábon jön 46-os. 2. Standard work boot, steel reinforced toes, number 44. És ez csak egy ránézésem, hogy 46-os vagy 44-es vagy 43-as. Steel reinforced toes. Megerősített acélorú vagy nem acélorú, azt hogy látod a lábnyomból? 4. Standard work boot, number 45 or 46. You don't know. It's a miracle you can tell the prints apart as it is. De ezt mondom, hogy olyan franc volt, hogy ez hülye. Tehát azt mondja, hogy nem tudom igazából, hogy 45 vagy 46. Az egészet csak kitalálom. Még az is csoda, hogy meg tudom különböztetni egymástól a nyomokat. 5. Another standard work boot. Steel reinforced toes. Number 44. 6. An aberration. Light as air. Even pace. Same make of boot, but number 41. Impossible to tell. Could also have been an adolescent. Azt is hogy mondod meg egy lábnyomból, hogy férfi vagy női lábnyom? You're not bad. It's as if the whole world darkens. Everything else has a thin film of unimportance on it, and the tracks burn in the middle of it in a strange, beautiful way. Nem rossz, mint az egész világ elfeketedni és csak arra koncentrálna. 7. The glowing outline of a standard work boot, number 46. But the imprints are twice as deep as the others. Mégis the weight exceeds 200 kilograms. 8 cipőnyom van, és azt mondja, hogy 7-es az olyan... Mintha tehát kétszer olyan mélyen van benyomódva a sáv, mint a többi, tehát legalább egy 200 kilós csávó. Abban még csak egyetlen egy embert láttunk, ezt a Claire-t. Szóval ő meg a 7... Ez érdekes. Szóval ő meg a 7 úgymond rendfenntartója volt itt, és ők akasztották fel ezt a csávót. 8. And yet another standard work boot, number 44. There's an aberration in the pattern of the sole, however. The right sole is smoother, more worn. 8-asnál van egy kis eltérés a lábnyomóba. A jobb talp sokkal simább, jobban le van kopva a csizma. How many? És Mr. Q megkérdez, hogy hány. I was pretty off then. I counted 20. Mr. Kim azt mondja, hogy 20.
I never got the hang of it. Hyperopia. Do you see anything out of the ordinary? Azt mondja, ő nem jó ebbe. Tehát mondtam, hogy az emberek oda-vissza járkáltak. És mondta, hogy ő sose volt ebben jó. Látok valami furcsát. És akkor mutathatunk neki 3 érdekeset. 200? Could it be the combined weight of 2 people, one carrying the other who's tied up? Let's say a heavily built worker carrying a similarly built, soon-to-be-dead man. Amiket beigazolom, tehát nem feltétlenül az a hájas csávó volt itt, hanem lehet, hogy csak valaki cipelt valakit. És azért volt kétszer olyan nehéz, mert a csávó, akit felakasztottak, az ott volt a vállán. He might be right. 200 kilograms of living weight is unlikely. Igen, nézd meg azt a Mr. Clare-t. I can't see any prints fitting the armor boots the victim was wearing, can you? Someone had to carry him. Are any of the other prints deep igaza van, hogy olyan lábnyomot nem lát, amit az a csizma hagyott, ami rajta van még mindig a hullán. Tehát biztos, hogy valakinek vinnie kellett. És van-e másik lábnyom, ami mélyebb? Nem. Az azt jelenti, hogy egy ember cipelte, és az nem egy ilyen nagyon... Possibly, yes. Oké. Akkor azt A woman megállapítottuk. or a kid? És van egy lightabb, tehát van egy, aki könnyebb volt, mint a többi. Lehet, hogy nő vagy gyerek. Okay. How do you know? És lehet, hogy egy nő. Honnan He knows tudom? it's hard to discern sex from a person's gait. És mondom, hogy Understood. nem tudom. Anything else? Interesting. Meg ezt, ez viszont Let's érdekes name it lehet. the Old Soul. Azt mondja, nevezzük el felemás talpnak. Someone operating a workbench with a pedal? Like a joiner at the harbor. Or maybe a drummer? A dobos. Miért pont egy dobos? Tehát, hogy a pedált nyomkodja. És ha teherautósofőr, tehát valaki olyan, aki olyan dolgot irányít, amit pedállal kell. És amikor azt a pedált nyomogatja, az ugye mindig kopik a cipő, azért az a cipő jobban meg van kötve, de lehet targonc vagy teherautó. A drummer only uses the right foot for the kick drum. You're right, it's stupid. Jó, tehát a dobos igaz, hogy csak a jobb lábát használja. A lábas dobhoz. De igazán van az hülyeség. Perhaps it could be a driver. A driver would wear the right shoe before the left. The accelerator is on the right. Na, ebben viszont igen, tehát ebben van valami, tehát lehet, hogy valami sofőr, mondom, targonca vagy teherautósofőr. Mert ugye a gázpedált többször nyomják, és a jobb lába miatt jobban hamarabb elkopik. He doesn't seem to hear you, looking south toward the traffic jam instead. The machines are silent. The engines are all És nem is turned off. hallottam, amit mondtam, mert arra néz a déli irányba, ahol a álló teherautók vannak. We should keep our eyes open around the traffic jam. See whether anyone strikes out as a potential suspect. Seems prudent, no? Ja, igaza van. Tehát azt mondta, hogy nézzünk, próbálj meg szétnézni ott, ahol állnak a teherautók. A week, maybe? 7 days would fit the time frame provided to us by the caller, És who kérdezzük, hogy milyen reported idős the lehet hanging. szerint ezek a lábnyomok, és azt mondjuk valószínűleg egy hét. És igen, az illik az idő tartamba, ugyanis 7 napja It is akasztották not fel a csávót. impossible. Erre az én agyam meg azt mondja, hogy az nem lehet. I pulled last week's forecast for coastal Havashon. 7 days below freezing. The day before,
the day of his hanging, was the last warm day. Ahogy onnan tudja? Hát így könnyű, ez cheat. Tehát megnézte az időjárás előrejelzést az elmúlt napokra, és az elmúlt 7 napban fagyott. Az utolsó meleg nap 7 napja volt. Tehát akkor hagyhatták a lábnyomokat, és hogy megfagyott utána a föld, ott maradt a lábnyomok. Sub-zero temperatures would preserve the tracks in a good state. The commotion here could have taken place a week ago. What do I think? A mob of people brought something heavy to the tree. One of them was carrying the victim. They shuffled around, especially under the tree. Then, after hoisting him up, they stood in a semicircle facing his direction. At first glance, this appears to be a lynching. Indeed, they all stood in a row here and looked at the tree. És itt álltak körbe, és mind a fát nézték. De zoomolj, basszus, most jövök rá. Ah, Isten, beszéljek azzal, akkor csak jóval. Találjuk meg, hogy lehet bejutni. De ez is mi azt mondja, adjak nevet az ügynek. Hol van a ledger? Jaj, tudom, emlékszem, az inventory. It's the ledger you found in the trash. A pitiful cabbage of white and yellow papers hanging from plastic board, barely held together by a metal clip. Nem az. The worn map features the patchwork grid. De ez volt pedig. It's the ledger you found in the track. There's a piece of... It's a metaphor. Below the pathetics, terror. Do not look into its blue heart. Várjuk, ez amit találtunk a kukában, és ebben az én jegyzetteim. WC papír. They're not exactly white. They're yellowed in patches by sunlight and alcohol, and covered in dense blue handwriting. Ink escapes into watercolor patterns, reaching its tendrils across entire pages. The paper itself is checkered with faint red. Once in a while, there's a red stamp that exclaims, "Case files, commit to paper." The case files themselves are plenty. You count more than 100 sodden, crumpled up, earmarked pages falling apart in your hands. They appear to be sufficiently organized and extremely dense, if mostly illegible. Work, strife, poverty, the Jamrock Quarter. These are handwritten logs of investigations dating back to January 51, this year. The exact number is hard to estimate, due to missing pages and an odd naming convention. But there are at least 20, maybe 30 cases, undertaken, not completed, mind you. Az igen, tehát annyi esetem volt, amit elkezdtem, és nem oldottam meg. It's the middle of March. You have attempted 2 cases a week on average. Egy hitalt kétszer.
Átlagosan egy heti 2 ügyet What do you próbáltam mean? megoldani. Is that all? You don't exactly close them, so much as distance yourself from the smelly papers. They're a little further from your nose now. In the back, you see thin, translucent copy paper. Some neon yellow, some bright red, all covered in boxes, like marching armies. These look like official forms, waiting to be filled out. Ja, hogy úgy boxis, ja, hogy ilyen szöveldobozok vannak rajta, hogy ki kell tölteni, tehát ez valami hivatalos... Then rip them from the binder and hand them out, according to type of form. Tehát ilyen előre kitöltött szövegek, amiket ki lehet tépni és odaadni embereknek. 3. The topmost are misconduct fines. The middle ones are station calls. And the bottommost are field autopsy forms. Each is easy enough to make sense of. Okay, kell az nekünk. The rest of the stinking cellulose is much worse for wear. Hogy lehet neki nevet adni, na mindegy. Ezzel nem ez a küldetés, amit meg fogunk ma oldani szerintem. Fel lehetett menni a tetőre. Az... pénz. Ja, az fel lehetett mászni. És akkor kijön a tetőn. Itt valami csodálatos módon át lehetett haladni. Hogy lehet oda menni? Tehát... Van viszont pénz a földön megint. Hát nem tudom. Inkább maradok az egérnél, mert kontrollerrel bármire rákattintani az egy agyhalál. Háj! Ez ott fent van még továbbra is. Próbálj meg ezzel az idiótával szót érteni. Fuck, does Cuno care? 8%! Jézusom. Cuno doesn't... Tudjuk, hogy nem érdekel semmi. Na, mozdulj már. Ez a hotel teteje. Hogy lehet a hotel tetejére feljutni? Hello again, officer. How are things? Of course. Where to? Some shops and a bridge. The canal bridge leads to the coast, but it's broken, I think. Some kind of accident, probably. Szóval van egy híd, ami a másik partra vezet, de a híd össze van omolva. Just coast. There's a little fishing village there, and a fish market. But that got closed down ages ago. És a túloldalt van egy kis halászfalu, meg egy piac, ami évek óta le van zárva.
Mi a fasz csinálnak az emberek itt? Tehát, mi dolgoznak? Semmi izé nincsen. Azt még az egy szál gyár, ahol vagy a dock, a kikötő, ahol tudnának dolgozni, az is strike miatt zárva van. Nem is értem, Rows of stalls under a broad roof, where silvery fish were heaped on newspapers. Water everywhere, pouring from the heavens in the shadow of the old church. Anything else? No problem. Nem kell. Hello again, my man. Kérdezzük, hogy... What's on your mind? Nem tudjuk megkérdezni, hogy mutassa meg a cipőjét, ugye? És gondoltam komolyan, hogy ilyet lehet. Ezzel mi a franc? An old monument stands in the middle of the traffic island, pointing. The woman still has her eyes fixed on the photograph in her hands. In the background, the radio plays. Ő mindig csak a fotót nézi, ami nála van. Hát pedig ennyi sofőrünk van. Ez rasszista gyerek. Looking for something? A colourful display of cigarettes and alcohol bottles there, in that dark green glass, all in vain. The great flowing river of warmth, wine, alcohol, beer, alcohol, love, alcohol. Az alkoholista álma. Tehát egy csomó cigi és pia van a polcon. És mert a karakterünk enyhén alkoholista, ezért egyből rácuppanna. Fiókot átnéztük, ez a telefon. Csak alá kell írnunk azt a rohadt papírt. Sehol semmilyen más haladás nem látok a játékban. Csak ha visszajünk a tagi emberhez és aláírjuk a papírokat. Hamis tanúzunk. Arra lennék kíváncsi, hogy ennek nem lehet megnézni a talpát, akit fent. Oh, hey, mister. I knew you'd be back to talk with old Leo here. Yes, I did. Yes, I did. It's like Lady Larice said when she opened a bathhouse in the basement of my apartment building. They can only get so far before they're aching to get back.
No trouble at all, mister. No trouble at all. It's like that old saying goes, wisdom withers if not shared. An old yes, yes. Everybody needs a job, and this is mine. I'm Leonard, by the way. Leonard Bellick. But everyone calls me Leo. I'm like Mr. Everett's right-hand man when Mr. Edgar is out of town, and Mr. Edgar's right-hand man when Mr. Everett is away. Actually, Miss Beaufort is the right-hand man, but she's a lady. Ő Mr. Everett jobb keze, hogyha nincs a városba. Mert mondja kétszer ugyanazt, ezt nem értem. Most komolyan. Miss Beaufort is the right hand. Tehát Miss Beaufort is... Ő a segéd, még akkor is, hogyha egy lady. Who is this, Miss Beaufort? Igen, ki a fasz ez a Miss Beaufort? A real pretty lady with a skin like those buée sucré candy bars my missus likes so much. Them are real nice to suckle on once the dinner is done and me and the missus sit down beside the radio. Hogy micsoda? És ezt még egyszer végig kéne mondatni vele. Ez olyan szép hölgy, mint akik a Dussenser Candy Baron vannak. Nem tudjuk mi az. És jó nézni őt, amikor végeztek az ebéddel. But I can't listen to the radio all the time. There's so much to do around here and I'm always busy keeping things running here. Yes I am, yes I am. Szóval mondja, hogy nincs ideje mindig rádiót hallgatni, mert nagyon sok a munka. Hát én benyomom a középsőt, hogy nagyon jó munkát, dicsérjük meg, hát this place really seems to run like clockwork. Keep it up, Leo. Még Mr. Kim is azt mondta, hogy igen, nagyon ügyes. Well, thanks a lot. Coming from you, it means a lot, really. Mondta, hogy mi mondunk ilyet, neki ez nagyon sokat számít. Mindent tudom, nem ide kellett volna letenni azt a konténert, és itt el tudnék kelni ezen a lyukon, de... Na mindegy. Sometimes I feel some of the guys don't really get how much I bust my ass for them here. But you guys are all right. Micsoda? Szóval legtöbben nem értik, hogy milyen sokat dolgozik ő, de azt mondja, mi rendben vagyunk. Írjuk alá a papírokat, mert semmiből nem vezet. Nem lehetne azt a feszítővassal egy kicsit meg dolgozni ezt az idiótát? Az úgy kedvemre való lenne. Mr. Dubois, every worker... És azt várja, hogy befejezem a mondatot. Hát, ez a hosszabb eszményt. Azt írta, hogy minden munkás, és várja, hogy én befejezzem, és azt mondom, hogy csak egy szerv a nagy háború szervezetében, és ugyanúgy néz ki, mint én. Why the hell not? Now, how can I help you today? És azt mondta, hogy így, miért is ne? Hogy tudsz segíteni ma?
Tényleg semmi hatása nem lesz az, hogy a sztrájkolók levesébe több alkoholt tettünk. Ezt a hihetetlen. You bring joy to my heart, Harry. Such a pleasure to be working with you. You need to get signatures from Isabel Sadie and Lillian Carter. The cul-de-sac is right past the pawn shop and across the canal. I hear there is some trouble with the water lock, but they should fix it by Wednesday morning. Te most viccelsz. Milyen nap van ma? Nem tudjuk. Szóval... nem nekünk kell aláírni, hanem ide adta a papírt, hogy írassuk alá a maradék két emberrel. Isabel Sadie and Lillian Carter. És hogy az mindkettő? A csatorna túloldalán van. És mondta, hogy tudja, hogy van valami probléma a zsilippel. És szerda reggelre meg fogják javítani. Once you have the signatures, mail this to 13022 La Rocca in La Delta. Then I'll know you're a real Kingsman and a patriot. És csak aláfirkálok valamit. És talán kell küldenünk postán arra a címre, oké. Remélem nem kell megjegyezni a címre, basszus, én erre soha nem fogok emlékezni. De hogy jutunk át a folyó túloldalára még mindig? Csak megkérdezem az alkoholos I don't know what that means, Harry, but I love it. So I love your initiative. Knowing you're out there keeping things running lets me focus on the big picture stuff. Az olyan nem tudja, mit jelent, de örül neki. Vissza tudunk menni a szakáshoz, és azt mondanak, hogy ne tegyen vele alkeszt. Don't even tell me what was going on. Alcoholic brew? Stronger? Stopped it? Strike? I'm just gonna let you surprise me, Harry. És még csak nem is érdekli őt. Na jó, akármilyen hülyeség megkördezzük Of course. Let us dispatch with the formalities. You call me Everett, I call you Harry. És akkor mondta, hogy nyugodtan hívhatom a keresztnevén, és ő is Harrynek hív engem. My God, so it's true. I didn't want to believe it, but you are a fantastic science fiction amnesiac cop, aren't you? What are the odds of És that? megkérdeztem, hogy tényleg ez a nevem. És erre mondja, hogy hát ez tényleg hihetetlen, és nem is akarta ő se hinni. De úgy látszik igaz, hogy tényleg elveszettem az emlékezetemet. I think the odds of that are very low. So good to hear that, Harry. Apparently my sources were wrong. However, if you did have a spot of memory trouble, I could help you out. With my big fat folder. Oké, szóval... mondtuk, hogy a agyunk jól van, csak teszteltük. És hát, hogy jaj, nem, semmi gond. Akkor a emberei tévedtek, de ha mégis van valami problémám, szóljak nyugodtan, mert van egy jókora borítékja rólam. Are you trying to tell me you've gotten hold of some of our documents? És Mr. Kim egyből felfigyelte, hogy de a francba lehet nála a dokumentumaink. Mr. Kitsuragi, would you mind? Me and Harry are talking about his lost identity right now. És egyből felkapta a vizet, hogy ne szóljon közbe, mert az én elveszett emlékeimről beszélünk. Van plusz egyen, mert olvastam a shipping foldert. Oké, ezt nem láttam eddig, hogy szóval piros a háttere a szörnynek, akkor nem lehet újra próbálni, ha fehér, akkor újra lehet, vagy sárga.
Honnan szerezted this? ezeket a dokumentumokat? My friends in your organization gave it to me, Harry. Azt mondja, hogy ő barátja a mi cégünknél adta neki. Van egy beépített embere a rendőrségen. Persze, hogy van. Hát miért nem? I find that very suspicious. May I have a look? Kimverig egyből. Mr. Kimből nagyon gyanúsnak találja a dolgot, és még akarja I'm afraid this is meant for union eyes only, Mr. Kitsuragi. I'm sure you understand. Please continue, Harry. De persze nem enged, hogy belenézzünk. Valószínűleg üres papír és semmi nincs benne. És csak kamuzik. Lemenném fogadni, hogy kamuzik. Bemerjen vállalni ezt a drámát. 42%. Ó, most már plusz 2 is van. Kim is gyanús. Gyanakodik, meg nekem is van egy plusz 1-esem. Vajon, az még valami plusz 1-et. Oh, Harry, milyen you are the most vagyok? regular, traditional, by-the-book law official imaginable. És azt mondja, hogy én vagyok a legátlagosabb, tradicionális saró, aki követi az összes szabályt. Hát ezt nehezen tudom elképzelni. Now that is funky, Harry. You are a colourful fellow, not a boring stiff like this deceitful folder here implies. És mondtuk, hogy én nem vagyok olyan átlagos, csak ellenőrizz azt még egyszer. Ja, ellenőrizz az nyakkendőmet. És akkor mondta, hogy hát nem vagyok olyan átlagos. He's probably just making a guess based on your recent activity in Martinez. Igen, és most az is azt mondja az én agyam is, hogy valószínűleg csak a reakciónkból csinál dolgokat, tehát... Próbáljuk meg ezt a 42%-ot. Everard's large hands are covering the folder, but the look on his face says, I know everything about you, Harry. Tehát nem sikerült. És azt mondja az agyam, hogy a csávó mindent tud, de szerintem biztos. Oh, Harry. Oh, wow. This is really something. Mert persze még így hetszel minket, az belenéz a papír és mondja, hogy hát ez tényleg nem I'm sure it's not that bad. At worst he has an old RCM folder, and I very much doubt even that. És mondja erre Mr. Kim, hogy biztos, hogy nem olyan rossz az, és hogy legfeljebb egy régi mappához férhet hozzá, de még az is erősen kétséges. So how about it, Harry? You need assistance, I presume? Milyen asszisztens? Of course, Harry, of course. Let's not linger on personal details and amnesia. You wanted something from me. Miért van most ez kétszeres? Tehát I want to... Ja, hogy magamról, oké. Tehát most kaptunk egy új küldetést, de továbbra sem segít nekünk ez túl sokat. Este 7 óra van. A papír, amit alá kell You take the legal documents out of the envelope. A 12 to 40 month construction period and the zoning plan in the addendum. Nem azt mondta, hogy 6 hónap. Azt mondta, maximum 6 hónapig hallgathatják az építkezés zaját. Papíron meg egy 12-40 hónapos építkezés van. Majdnem 4 év. The youth center cuts into the ocean like the bow of some great modern ship. Apparently, it's going to cover most, if not all, of the street and the square between the existing houses. It's 3 stories tall. Tehát az a
ifjúsági központ kinyúlik az óceánba is, tehát olyan félkörívesen belelóg az óceánba, és az összes utcát befogja. Tehát gondolom lebontanak egy csomó épületet. És a házak közti teret is. És három It's going emelet to be magas. awfully close to the already existing buildings, almost wall to wall, practically integrating them into the youth center. És olyan közel lesz a környező épületekhez, hogy szinte beleépülnek azok is a This is ifjúsági either an központba. ominous or cool architectural choice. Hard to say. És ugye ez nem túl előnyös építkezés. Médium, na. There is no loophole. Sikerült. The simple truth is, the current residents are going to lose their street access, and for the next 12 to 40 months, their lives will be dominated by constant construction noise right next door. Szóval próbáltunk kiskaput keresni, de nincs. És az az igazság, hogy a jelenlegi lakók el fogják veszíteni az utcáikat. Tehát nem tudnak kimenni az utcára, mert nem lesz utca, ahol kimenjenek. És 12-től 40 hónapig semmi más nem fognak hallani, csak az építkezési zajt. Once the construction starts, it'll probably take a few months, a year maybe, for even the most stubborn occupants to get tired of living like this. After that, they'll sell their property for cheap. Vagy mi az lényeg ennek? Ja, és hogy miután elkezdik az építkezés, pár hónap, maximum egy év után, még a legmegrökönyögödöttebb, vagy földhöz ragadtabb emberek is ott fogják hagyni az épületeiket, mivel hogy folyamatosan zaj lesz, építkezés, meg látják, hogy mindent elpusztítanak, és eladják az épületeket, kiköltöznek, és akkor azt is bekövelezhetik valószínűleg. I should have seen it. És nem mutattuk Mr. Q-nek, hogy tudunk-e valamit csinálni, mert csak annyit mondta, hogy nem akar Evra rá. probably has eyes on us, but we could try to get other people to sign this instead of those listed. Or you could forge their signatures yourself. By the time he finds out, we'll already be gone. Na, erre én is gondoltam úgy, hogy... Tehát azt mondja, hogy... valószínűleg követ minket, vagy figyeltet minket ez a köcsög. De... megpróbálhatjuk olyan mással aláíratni, vagy én aláhamisítani neveket. Mert mire rájön, már úgyse leszünk. However, we'll need access to the coast before we do anything. Evrat won't believe you got villager signatures if you can't even get to the village. You can try a forgery as soon as we can cross the waterlock. Szóval nem ajánlja, hogy azelőtt csináljuk mindezt, miután át tudnánk kelni a zsilipen. Mivel hogy kell, hogy hozzáférjünk a város annak a részéhez is. És ugye megígérte nekünk, hogy segít átjutni. The Yellow Man. De most már van választásunk, hogy... Hogy mit csinálunk. Hogy a francba szedjük le a holttestet, azt mindig nem tudom. Találj meg, hogy ki van a dobozba. Ja.
Az az étterem rész, aha. De ez is a fishing village van, tehát oda mindenképp le kell jussunk. Sincs semmi haladás. Ez a hívó is érdekes volt, tehát valaki felhívta a rendőröket. Azért küldtek minket ide. Pedig itt a legtöbb ember nem hisz abban, hogy a rendőrök jók lennének és segítenének nekik. És a hotelben nem működik a telefon, tehát biztos nem onnan hívta valaki. Secret passage. Hát nem jutottunk előrébb. Ez a játék ez olyan mindig, hogy hiába találok bármit és egy lépés előre, kettő hátra. Snow is quietly covering the numerous wine bottles and cigarette butts on the ground. Someone Tudjuk, az az éjjel jönnek a kunyhója. Beszéltünk is vele, szóval... Lehet benne aludni. Szerintem lehet valamit beszélni. So, how'd you like our harbor? Mi mañana. Hogy tetszik eddig az övő? Hát... It's but a rest area on the path leading across open plains. Szóltuk, hogy Labor utópia. Ő meg azt mondja, hogy ez... pihenővezet. Az úton, ami nyílt mezőkre vezet. Hát... Right. You talk to the boss, eye to eye. Like men of the plain. If you have any more questions, I'm set to talk. Oké, szóval lehet vele beszélni lényegében erről a... emberről. Ja igen, ő adta ide a kulcsot a pincéhez. Ami a besugónak a pincéje, vagy nem tudom mi ez a víző. Ja, kérdezzük meg, hogy ő mit tud the janitor róla. who gave me the key to his apartment said the guy's a bit of an asshole. Igen, és akkor a házmester odaadta a kulcsot, mondta neki, hogy a csáv egy kissé idióta. Na melyik legyen? Hát szerintem csak az első.
hogy igen, elég érdekes szociális értéket képviseltek. Like I said before, I don't know much about this weasel, but the bossman said he's a real piece of work. Thanks for helping out, friend. És ennyi. Azt mondja, hogy ő mondta, nem tud sokat róla, de a főnök azt mondta, hogy egy igazi szemétláda. És hogy köszöni, hogy segítettem. Hát, nem tudtunk meg sokat ettől sem. Ezzel se semmilyen támást. Right to work! Right to... Hotelben nincsenek még itt ezek az emberek. Na, még mindig nincsenek. Vagy csak ezek nem azok. Na, ez biztosan ez egy részeg. Sleeping dog worker. White pines. On the counter, rolled out of his open hand, you see a blister pack of headache medicine. Fejfájásra való gyógyszer van nála, hát közben alszik. Ébreszem fel, ahhoz, hogy elvenni. Tehát ahhoz, hogy elvegyem a gyógyszer, semmi nem kell. Ahhoz, hogy felébreszem, ahhoz dobni kell a kockával, hogy sikerül-e. Próbáljuk meg. There is only one way to wake this bone idol from his slumber. Roar like a hurricane. Rip the buildings from the earth. Azt mondja, csak úgy, hogy fel lehet felébreszteni, hogyha kiabálok. Legyen az első. Why the yelling, man? Azt kell mondani, hogy kelj fel, ez egy parancs, én vagyok a törvény. És erre felébredt a csávó és kérdezi, hogy mi a fasz kiabálsz? Wait, what? No, he was just sleeping. What do you want, officer? Örülünk, hogy él, mert úgy nézett, mint halott lenne. Azt mondta, hogy mi? Nem, csak aludtam. Mit akar? Rendőr, te ezt. Ja, kérdezzük meg ezt. Megkezdjük, hogy az övé, ez a kiborult üveg... Indeed. Help yourself to some. Wait. No. Oh, it's empty. Sorry about that. Mondta, hogy igen, az övé, és ha kell, akkor nyugodtan igyak belőle, de aztán rájött, hogy ó, nem, igazából már rég üres. Ja, az jó kérdés, hogy mi a franciát alszik itt, amikor többek sztrájkolnak. Majorette's got it. He's guarding the gate. Or just getting some sleep. Or was. És biztos ezt csinálnám, mindenki sztrájkol, haza aludni. Vagy játszani, vagy streamelni. Ki a faszt érdekel a sztrájk? Még akkor is, ha a jogainkért harcolnak, de mindegy. Szóval hagytuk, majd megoldják. Mesőhez kód itt.
Ő vigyáz a kapura, ő csak aludni akar. The way he says measurehead implies ultimate trust in this head reckoner's physical prowess. Hát, ja. We are the workers, the union. We know what we need. What's right Kezdjük, for hogy ki us. szervez a sztrájkot, és mondta, hogy mindenki. Az dolgozók, a szakszervezet. Tudjuk, hogy mit akarunk, hogy mi jó nekünk. Nincs vezető a sztrájknak. Okay, I guess there's also Evrard. He's in charge of the union. He's smart, knows how to Szarrá negotiate. csinálja az He's egészet. got Még our ezt sejtettük eddig is, hogy ő szervezi. És... azt mondja, hogy ő okos, tudja, hogy kell tárgyalni, és... megvéd minket? Hát fasz fog megvédeni, a saját pénzét védi meg. That's the name of my employer. I work in logistics. Mondja, hogy az a cége neve, igen. He doesn't sound too enthusiastic about this. Ja, kérdezik, hogy megy. Going? Hogy megy, és ásított egy jó nagyot. Haven't you noticed what's going on outside? De nem láttam még, mi megy ott, hát odakint. Good. Persze, Then you understand the gist of it. We would all be better off without the employers and their employment. És mondta, hogy jó van, látom, érted. Jobb lennénk a cégek és a ő munkájuk nélkül. For one, I can get some goddamn shut-eye right to sleep, I say. És ő például jobban örülne, hogy hallhatna valami egy jót. Yeah, Kérdezzük meg a what about hullát it? is. Ja, mi van vele? You know, people die here every day. Someone's found in a ditch, another one falls in a manhole, a third one gets eaten by stray dogs. Micsoda? Szóval, hogy hát igen, az emberek meghalnak néha. Van, akit megtalálnak egy árokba, zuhanva, másik beleesik egy csatornába, harmadikat megeszik a bizék vadkutyák. If someone has decided to die on top of a tree, then how is it my concern? És hogy akkor az úgy tűnt, hogy egy fa tetején hal meg, akkor az őt miért érdekelni? Mint értelmes kérdések, tehát... De hát a második jobban hangzik, hogy akkor nem segítem a hulláról kérdezni. If you get lucky, vannak, I might even have answers for them. de az vége ez a kérdéssel. The Na jó, dog hagyjuk worker aludni. doesn't answer. Ezzel meg nem lehet beszélni semmit. You see a heavy steel door with a prominent dimple lock. It's painted blue. Ez a kék ajtó egy jogkövető zárra. The cobalt blue surface feels rough to touch. The stainless steel, it leads to a side building, adjacent to this one. The old building next to this, half ruined. Whatever is behind it must be older.
Bármi is hatolat, mert hogy félig romban van az épület, és sokkal régebb, mint ez. The door does not budge. De továbbra is tudjuk, ugye? Ha nézzük át, hogy... The man ponders his cooking utensils and gives you a little nod, acknowledging your presence. Speak Revacholian? Ja, azt hiszem marhaság volt. We speak Suren. There is no such thing as the Revacholian language. But don't worry, your message remains clear. Nem tetszett neki. The cook is still smoking, ash falling from between. Good thing he didn't understand a word of your stupidity. Jó, semmit sem érted. He smiles and bangs his ladle against each of his pots in turn. Nem lehet, úgy látom, most sem módosítani, de mindegy. He smiles and nods enthusiastically and, chattering away in his language, ladles some brew into a small thermal cup, then hands it to you. Ezt megérti, hogy adjon, tehát... He looks up at you, then looks away quickly. Shrugging is an international sign for, no, I don't know what's behind that door. Szóval... Semmit nem ért meg, de ezt igen. Hello again, sweetie. Hát... Itt jót a szőrgek. Szóval kaptunk. Egy kis borslevest, ami vodkával van hígítva. Hogy mit lehet vele gyűjteni az utcáról? Ez most azt jelenti, hogy tarhálni lehet vele az utcán? Pénzt gyűjteni? Se végig spém, hogy valamit csináljak. Hogy néz ki átról ez az épület? Ja, tehát ez itt félig meddig össze van dőlve, ahol a francba vezet az ki? Itt nincs más ajtó. Nem tudom, miért lehet azt a hülye gyereket még arról kérdezni a... Fuck does Cuno care? The fuck do you want with it? It's a vitamin pig? Don't you know anything? Yeah, it's the mag. You fucking need that shit to stay on top of your game. Cuno goes through like a tube a day, rips mag like a motherfucker, and you could use a bottle. Don't teach him, Cuno! He's gonna use it against you, Cuno! You're not getting this, pig. It completely takes away the hangover. It's like you didn't do anything.
Like you stayed home playing with your Hát choo-choo. azért nem hiszem, hogy a magnézium ennyire megszünteti a másnaposságot, és ezt ő honnan a francból tudja Pig, ráadásul. don't do mag. You're gonna OD and you're gonna fucking die. Good call, Pigmeister. Don't come and talk to Cuno about his kingdom. 8%. Hogy a francba lehet növelni? Empati 3-as. Empatit kéne hozzá növelnem, hogy ezt meg tudjam nyerni. Megint az empati. It's not Cuno. It's Cuno-S. Micsoda? Mi? Szóval nem Cuno, hanem Cuno-S. Cuno-S is by far the worst of the two. Cuno has no problem being near you, but the other hides behind the fence, afraid for her life, like she's done something very bad. És szóval azt mondja az empatim, hogy Cuno nem fél mellettem lenni, tehát ő nem csinál semmi rosszat. Viszont Cuno-S, a kis csaj a kerítés mögött. Ő inkább úgy néz ki, mintha valami nagyon rosszat csinált volna. She came up with that psychopathic scheme of screaming for help before. Cuno just wanted to talk to you about his name. Cuno-S was the one who wound him up and directed him. Szóval Cuno csak a saját nevéről akart beszélni, amikor elkezdtünk beszélgetni. És amíg Cuno-S nem hergelte fel, addig teljesen normális volt. Also, Cuno hasn't stopped talking to you, even enjoys it from time to time. When you talk to the other one, it's like talking to a cornered animal. She only hisses. De amikor Cuno-S-szel beszélek, az olyan, mintha sarokba szorított állattal beszélni, csak vissza... All in all, Cuno respects madness. You cannot hope to outdo her on that front. You must win yourself a few minutes with him alone. Ó! Azt mondja, hogy egyedül kéne legyek Cunoval. Több információt megtudhatnék tőle. No, fuck you whispering about? He's whispering too. He's going with it. But watch what Sütóval happens. veszek, az ő is vizsuttok, tehát belemegy a játékba Cuno. Fuck you f***s whispering about! Komolyan a fuckot nem mixeli ki, a fuck viccet meg igen. Vagy mit? Mit mondott, ami rosszabb lehet, mint a fuck? If Cuno wants to whisper, he's gonna fucking whisper, okay? Let's whisper, pig. És mondta Cuno végig azt reagálta a csajra, hogy ha ő sutolni akar, akkor sutolni fog. This is it. You've got him. But be careful. You can still fuck this up. Don't make Cuno look bad in this. Igen, és hogy vigyázzak, hogy mit mondok, mert mindig elbaszhatom. És próbálj meg úgy sem, hogy Cuno ne rossznak tűnjön ebbe a helyzetbe. Az első tuti nem. A második az érdekes lehet, mert
Cunóról semmi rosszat nem mondok, én inkább azt kérdezem, hogy mi van a csajjal is, hogy olyan veszélyesnek tűnik, meg őrültnek. És a márodik megint azt sugallja, mintha valami probléma lenne Cunóval, Crazy? szóval... You don't know the half of it. She's not crazy. She's insane, dangerous. She's smoked a man. She's done people in, probably even pigs. És Cuno válaszolt is normálisan, kivételesen. Azt mondta, hogy nem is tudom, hogy mennyire őrült a csaj. Nem is csak őrült, hanem teljesen nem normális. Veszélyes. Smoked a man. Hát... Oké, szóval... Lepippantott valami csávót, állítólag. És hogy csinálta más emberekkel is, még lehet, hogy rendőrökkel is. Stop talking to him! Cuno, I'm fucking warning you! You're gonna get us into shit! És megint elkezdett közbevárni Cuno ezt. Szóval, hogy ne beszéljen hozzánk Cuno. És hogy bajba fog kerülni. She understands what you're trying to do. Szerint, hogy ő érti, hogy mit akarunk csinálni. Yo, see? Did Cuno not tell you? Cuno told you. Cuno talks to whoever he wants. És mondja Cuno, hogy... Nem megmondta már, hogy ő azzal beszél, akivel akar. Talk, pig. Cuno's got it under control. És mondja, hogy beszélj, zsaru. Zsaru? Disznó. Ő majd kordába tartja a csajt. They're separated. He's even turned his back to her, so she can't read his lips. És hogy most hát teljesen benne van a játékban, és még el is takarja a... száját, amikor beszél. Nem tudom, hogy ezek közül melyiket kérdezzem, basszus. A legalsó az bezárja a beszélgetést, tehát az semmiképp. A legfelsőt az a magamból csinálok hülyét. Hát én hajlok a 3-asra, hogy azt mondtad, hogy őrült. És talán utána még a 2-est, ha meg lehet. She's psycho. None of that kiddie psycho. Catburn and shit. She does the real deal. Szóval igen, rendes pszichopata, nem csak olyan, mint a gyerekek. Nem, mint akik macska szart égetnek, komolyan. Igen, ja, azt hiszem, itt az 1-es lesz jó. Yeah, okay. Let's. És akkor most kezdjük meg a 2-est, hogy... Van-e valami köze a hullához? She would have liked to fuck him up, but she didn't. Cuno wasn't around, and C was with Cuno. Tehát, hogy... Valamit akart a csávótól, de végül nem lett semmi. A Cuno nem volt itt, és a csaj Cunoval volt. Look, Cuno's gonna put you at ease. We didn't do it. Tehát azt mondja, hogy könnyít a dolgomon, elmondja, hogy nem ők voltak. Még a 4-es megkérdezem. Az 5-ös tudjuk, hogy hülyeség. Meg az elsőt is. Fuck knows. She says it's the song of our people or some shit. És azt mondja, nem tudja milyen nyelven beszél, azt mondja, hogy ez az ő emberének a éneke, hogy valami ilyesmi. Crazy people? The fucking neckies? I don't know. De így is nem tudtunk valamit, tehát most kaptunk XP-t. És
És ezt nekem se lehet megkérdezni. Én ezt nem értem, hogy azt mondja, kérdezem meg Cunót, hogy tud-e valamit a ruhájáról a hullának. És olyan meg nincs. Hogy a smoke summon az azt jelenti, hogy megölt valakit. Cuno means she killed someone. Ja. That's right. She's a killer. Like, actually a killer. Csak akkor úgy jött, hogy lepipantottam, hogy ténylegesen megölt valakit. Tényleges. Fucking yeah. Cuno knows you don't want to face this right now. This dark shit. Cuno faces this shit every day. Makes Cuno's skin crawl. Mondta, hogy igen, tényleg. És ő nem akar ezzel... Ja, hogy szerintem én nem akarok szembenézni ezzel. Mert neki ezzel minden nap szembe kell néznie. She's probably killed a pig too. I mean, I'm pretty sure she has. Azt mondja, hogy aztán kinyit egy rendőrt is. Hát, ezt az elsőt nyom. I knew you pigs were too naive for this shit. Good thing Cuno's got her under control. Cuno keeps it calm. Szóval mondta, hogy szerintem a rendőrök túl naívak. És hogy ő próbál irányítani a kis csajt. És hogy nyugton tartani. The creature peers at you both from over the fence. There is something searching in her eyes. Csaj néz minket a kerítés túloldaláról, és van valami szemébe. Félelem. Na jó, hát a szisztert azt hagyjuk a faszba. How's Cuno dealing? Cuno's dealing just fine. He doesn't need you fucking with any of it. C doesn't either. Cuno's got this shit under control. És azt mondja, hogy ő nem kér a segítségünkből, úgyhogy ráhagyom. It's not okay. See, it's Cuno's go-to. Cuno's protecting it. You fuck with Z. You fuck with Cuno. You threaten her. You threaten to take it away. És hogy ne akarjam elszakítani tőle, tehát Cuno nem csak, hogy korlában tartja a csat, hanem vigyázz is rá. This is what it all comes down to. He needs you to take him seriously now. És hogy komolyan kell, hogy vegyem. I'm going to kill you. I'll run when you put the cuffs on her. Sneak up on you later and fuck you up. You understand? És ha letartóztatom, akkor utánam jön és megöl. He may not be able to do it, but he will try. Right now, he believes he will. És mondja az agyam, hogy valószínűleg nem lenne rá képes, de per pill elhiszi, hogy meg tudja csinálni. Hát egyes vagy a kettes, amiben jöhet talán. Alright, now we can do business. Na, és akkor most már megbecsülve lehet normálisan beszélni. Azt mondja, hogy alright, minden rendben, osán He's breathing heavily. That took something üzletről. out of him. Yeah? What do you want? Cuno can hook you up with... És mondta, hogy igen, mit akarsz, összeszedhet nekem bármit, aztán abba hagyta a beszédet és ránézett csajra, aki egyből mondta, hogy ne adj neki semmit.
See? Relax. He respects the Cuno. Cuno made him respect the Cuno. You respect the Cuno, you get all kinds of shit. Szóval most már, hogy megbecsüljük, úgy érzem, hogy megbecsüljük, ezért azt mondja, hogy intéz nekünk bármit. Cuno's gonna get you hooked on illegal narcotics if you run a little errand for the Cuno. Get you hooked, pig. Get his hook in you. Then Cuno gonna get you hooking for more. Cash in big style. Pig hooker. Hogy akár szerez illegális narkót is, az igen, illegális drogot. Hogyha elintézek neki valamit. That's right. Cuno's a candy store for pigs now. Get ready to be rewarded. Lehet, hogy ezen belül lenne a ruha, na mindegy. Szóval... Igen, mondja, hogy igen, lassan Cuno cukorkaboltja nyitva van a rendőröknek is. És hogy meg leszek jutalmazva. The fuck about it? Hulláról... ez ugyanazokat lehet csak kérdezni. Nem se rendesen fog válaszolni. Probably climbed. Cuno was busy down the road when that shit went down. You heard Cuno? Cuno wasn't, I don't know, some fuck Mexico, I don't know, some other place? Yeah, Cuno didn't smoke him if that's what you mean. You're testing Cuno's Get lost! Milyen szó lehet rosszabb a fucknál, amit ki kell Cuno gets it from his dad. Cuno and his dad are major suppliers. That's where Cuno gets his lightning on. Ki a franc ennek a hülyének az apja? Tehát azt mondja, kérdeztük, hogy mit tényleg tud szerezni legális drogokat, és azt mondja, hogy az apjától szerzi. És hogy ő és az apja nagy beszállítók. És hogy onnan szerzi ő is a drogot. Problem is, Cuno and his dad had a little falling out. Now junkies clawing at Cuno's door. Streets going mad. Cuno's gotta throw his dirty popo man at it. Szóval a Cunonak annyira az a problémája, hogy tehát az apjával összevesztek, mert Cunohoz most nem jönnek a drogosok és nem vesznek tőle drogot. Dirty popo man is you. In there is Cuno's violent dad on steroids. Cuno's dad does steroids and speed. If you can take him, you can have half of the speed. És ki a fasz az apja? Tehát azt mondja, hogy én vagyok a Popo Man, tehát én leszek a szállítója. És hogy az apja nagyon erőszakos, szteroidokat szed, és még speedet is. Ha legyőzöm, akkor megtartatom a speed felét. Mi van? Ki az a... Remélem nem az a nagy darab is a fucking monster. He's the most violent man in Revachol. He doesn't give a shit about a single thing. He drinks too. Én vagyok az apja. Szóval azt mondja, egy szörny az apja, a legerőszakosabb ember városba. Leszar mindent és hiszik is. Ez tisztára az én karakterem eddig. Kérdezzük, hogy mennyire. How much? Mennyi anyagról beszélünk? Hát a feléről. Mindenki a feléről. A baggy, but like in this vial. Ami egy ilyen kémcsőben van, a Let's offer gram, sir. Az fél gram. Yeah,
half a G. Want it or not? És miért kell nekünk a drogot megszerezni tőle? Ezt nem értem. De az nem egy You sok talking plusz. about half a G? This shit is giant grade A shit. So clean you can barely see it. Azt mondja, hogy miről beszélek, fél gram, ez hatalmas és A minőség, olyan tiszta, hogy nem is You lehet can barely látni. see it because there's barely any. És egyben azt mondja az agyam, hogy persze azért, mert alig van valami. És nem tudom elfogadni. Okay, Cuno's listening. Na most melyiket már megint? Tehát azt mondja, oké, hallgat. Ja, hogy szerezek neki drogot az apjától, és a felét Kis hülye gyerek. Értem már. Tehát mondhatjuk ugyanazt, 3 meg a 4 az ugyanaz, csak az egyik az light. Tehát szerintem a 2-es meg az 5-ös ami jó, de maradjunk a 2-esnél. Sure, whatever. If you survive, make sure to bring that shit back to Cuno. Cuno's almost out. You wouldn't like the Cuno when he's out. Azt, hogy neki tök mindegy, csak éljen túl és hozzam vissza az anyagot Cunónak, mert majdnem teljesen kifogyott már. Cuno's violent dad's got Cuno's key. So you need to fuck your way in there. Go to the pier side, bang on the door till the cleaning gimp lets you in. That's how Cuno does it. Ez most milyen helyről beszél amúgy? Tehát Cuno azt mondja, hogy a apjanál van az ő kulcsa is. Úgyhogy máshogy kell bejutnom. Menjek a pier side-ot a kikötői oldalra. És kopogjak, amíg a takarítónő beenged, és ő is úgy szokott bejutni. Then you go to room 12 and kick down the door, police violence style. That's what Cuno does. And then it's action time. You're locked in the room with violent fuckhead. És hogy menjek a 12-es szobába, rúgjon be az ajtót, mint ahogy a rendőrök szokták. Ő is úgy szokta. És talán jön az action, mert ott leszek egy szobába zárva egy őrült, erőszakos Next time állattal. Cuno sees you, you better have his shit. És ennyi. Ugye legközelebb ide jövök, jobban nálam lesz a cucca. What the hell are you signing us up for here? És Mr. Kimegyben megkezdem, mi az Isten képzelek én itt. És hát a 3-as a legjobb. Okay then. Hogy persze, hogy nem fogjuk elvenni, de az információ csak jó volt. Oké, Cuno doesn't. Tudjuk, hogy nem érdekli. Szóval, nem tudom, ez az az épület lenne, ami ott fent van, ahonnan a cigis csávó is dumált. Már egyszer nő
Tehát akkor kopogtunk, volt egy nő, aki kiszólt. Itt igen. Na, mit mond a mission? Get speed from Cuno's apartment. Tehát az, hogy még több titkot eláruljon nekünk, szerezniük kell neki speedet. Két halogén water már. Hogy ez hogy juttat minket be a házba, azt nem tudom. Most azt erre kíváncsi vagyok. A sturdy metal door guards the southwest entrance to the apartment building. It's locked. This could be a way into the apartment building the smoking man vanished into. Igen, tudjuk. Azt nem tudom megcsinálni, nincs csak a jelvényem. Madame, I assure you, we are real police officers. There is no reply. The door rattles again, but this time you hear an elderly woman's voice calling out from inside. Nem is kopogtam be, de egyből lehetett mondatni vele, hogy rendesen... Stop banging on the door! I'm not living anymore! The police? Everyone knows the police don't come round here. No, I already told you. I won't be responsible for any more strangers getting into the building. Csak nem akarok most beengedni, tehát... Go check the backyard door. Backyard door? With the smoker? You already... Good. We had enough problems with bums and drunks and thieves loitering in the hallway. You have no business here. Jó, hogy a authority-re kell checkpointot rakjak. Ó, nagyon jó. Authority. ...60 XP, az jó sok XP-t kéne is szednem. És azt a következő játékig úgy el fogom felejteni, mint annak a rendje. Nem baj, hát ha itt lementjük, és innen kezdjük, akkor hát ha szembe jut, hogy az authority-re kell. És hogy a francba szerzünk szévet, XP-t még? Na mindegy, szóval... Save game. Csak egy új mentést. És itt a vége a mai streamnek. Hát nem az lett az eredmény, amit gondoltunk. Azt hittem valami jó vagy rossz hatása csak lesz annak, hogy feltuningoltuk alkohollal a levest, de egyenlően is semmi, de igaz, hogy még egyetlen nap se telt el. Tehát még előfordulhat, hogy lesz valami. Úgyhogy ki tudja, még lehetnek jó dolgok. Jaj. Viszont várj, akkor befejeztem. Nem tudom, hogy jövő héten mit játsszak. A légnap biztos, hogy folytatom a Everspace-t. De egyelőre ez a két játék van. Miért? Epic Games. Ez totál hülye, most már kilőm a faszba. Az Epic Games folyamatosan hozza fel itt nekem a vizéket, hogy ő most akkor is telepíteni akar.
De a telepítés nem működik. Mit mondtam, nem tudom. Szóval ja, próbálok valami másik játékot keresni, ami nem túl hosszú. És lehet, hogy van benne magyar nyelv is, ne kelljen narrálni. Volt egy olyan nagyon elvetemült ötletem, hogy a felújított Witcher 3-mal, de arról mindent el lehet mondani, csak nem azt, hogy nem túl hosszú. Ez irtózatosan hosszú lenne. Hogy elkezdjem így vagy nem. De az MSP-t mindenki be kéne fejezni, mert az MSP 2 ugye jövő héten jön ki. És azt viszont ki kéne próbálni, vagyis hát azzal is lehetne játszani, de... Na mindegy, majd meglátjuk. Aki még nem követett be, azt kérlek, kövessetek Twitch-en és YouTube-on. YouTube-ot azt annyira nem fogom használni ilyenekre, de a Twitch az fontosabb lenne. Úgyhogy ha lehet, kövessetek be Twitch-en. És viszlát következő videóban. Sziasztok!